Hello! Szép késő délutánt mindenkinek. Remélem mindenki kipihent, nem annyira, mint én. Én talán túlpihent is vagyok. Miért kezdtem hamarabb a streamet? Lehet ez kérdés. Azért, mert rájöttem, hogy nagyon elpofázom az elejét és a végét. Úgyhogy kísérletezem. De egyébként ez egy izgalmas este lesz, mert rengeteg szegmens van még hátra a játékból. Én nagyon szeretném ezt még év vége előtt kivinni. Hát nem tudom, hogy mennyire fog sikerülni. Nyilván fenntartom a lehetőséget, hogy esetleg egy kicsi része átcsúszik már a 2025-ös évbe. Addig is, amíg tölt egy picit a játék, meg amíg itt ráhangolódtak még a streamre, még annyit szeretnék mondani, hogy elképesztő egyébként, hogy ugye csak szeptemberbe kezdtem, talán szeptember közepén a streamelést. Még mindig nem érzem magam annyira tapasztaltnak vele magam. De érzem azt, hogy tényleg egyre jobban megy. És egyébként tökre örülök, hogyha így néztek, meg lurköltök. Meg amikor kommentáltak, hellóka, így ez is sokat segít, úgyhogy továbbra is fenntartom, hogy ha bármi negatív tapasztalat van, akkor amúgy ezt ne tartsátok magatokba, és mindenképp osszátok meg ilyen visszajelzésként. Másrészt, hogyha szaggat a neten, vagy meghal az OBS, azt is jelezzétek, bár látni fogom a szemem sarkából ezt a rohadékot, hogyha lekapcsol. Bár nem az OBS hibája lesz, hanem a neté. Továbbá... Na, elkussolsz. Szóval... még annyi részlet, hogy itt ezek a háttérben, úgyhogy bocs, hogyha nem vagyok annyira hangos. Nem szeretnék nagyon minden részletet itt megosztani, de részben így tömöm a majmot. Ezt remélem Okami is hallotta. Na jó van, vágjunk bele! Én izgatott vagyok. Hol is hagytuk? Jaj, tudom, hol hagytuk abba. Ajjaj, de mennyire tudom. Egy laborba. Nem is akármilyen laborba, egy labor tele, azt hiszem, hogy 5 féle puzzle. Ebből megcsináltunk mondjuk 2. Nem rossz. Azt hiszem, ez volt a kövi. Ja, nem, ez már megvolt. The screen is showing the Morse code for ice. Jó, akkor azt pipa. Azt hiszem, hogy ő is pipa. Igen. Ja, igen, itt volt egy. Már emlékszem. Megszereztük a 4 jelvényt, ami ide kell, és jelvényenként van egy puzzle. Úgyhogy tévedtem azzal, amikor azt mondtam, hogy 5 puzzle volt. The screens showing me the ball puzzle and the instructions for it. When you touch a numbered area, the area will be selected and it will turn blue to indicate this. Touching a numbered ball after selecting an area will cause that ball to be moved to that area. Jaj, emlékszem. However, you cannot move the red balls. Jó van. You can only move 3 to 5 balls in a single area. Press the check button once you have moved all the balls except for the red ones which you cannot move. Izgatott vagy? Én mennyire izgatott vagyok, amikor lassan kész leszek. Idegileg? Idegileg tancsona vagy, hogy érted? Na, the digital route of the balls in an area must match the number for that area. Well, I guess those are the rules. Hát, valahogy én is így érzem. Na, akkor belecsaphatok, mert most ugyanazt ismételjük. Na, billentyűre kellett rányomnom. Vákker 200 IQ. Hát ezzel elpróbálkozom egy darabig. A 9-es az, amit nem tudok mozgatni, a 9-es a leg OP-b egyébként, mert
Róla már mondta az egyik karakter, hogyha mindenhez 9-et adnék hozzá, akkor nem változna a Little Root, szóval ez kb. Egy ilyen Joker laszti. Úgyhogy, ja. Hát matekozzunk kicsit. Ezzel nem gyötörnélek titeket itt hangosan. Mondjuk nyilván 1 meg 5 az 6, éljen, tök jó. De erre a 3-ra is figyelni kéne, és azzal már beszívtam meg utóbb. Ó, nekem ez a matek a halálom egyébként. Nem tudom, hogy ez nem nagy advanced, de... Egyébként azon csodálkozom, hogy amennyiszer zero-t emlegettük, nincsen nullás golyó. Azra mondjuk elég lehetetlen kombinációk jönnének ki, bár jelentősen megkönnyíteni a pályát, az is igaz. Igen, nem gyakran fordul elő, hogy leég a D meghajtod, bazd meg, ott egy lakástűz volt? Vagy csak kigyulladt a gép? Vagy semmilyen nem történt? Az azért kemény, amikor eljutsz addig, hogy egy meghajtó konkrétan leég. Szóval, hogy ezért érdeklődöm csak. Ugye 5 meg 4 az 9, 9 meg 3 12, hogyha felmondom csak 1-re és 2-re az értéket, az 3. Hét meg 8, 15, ugye? Igen, 15. Ha összeadom a két értéket, kijön, hogy 6. Na most. A probléma az... Hát, várjál. Aha, igen, ez a probléma. Hogy... hogyha ezeket egybeadom, az 9-re jön ki. Várjál, megvan ez. Most mi van? This combination will not open the door. Pedig amúgy majdnem. Nem fogom szétszedni a teljes kombinációt. Innentől már csak pakolgatok. Hogy égetted le egyébként a D meghajtódat? Én arra lennék kíváncsi, hogy ha nem indiszkrét a kérdés. Addig számolok tovább. Hogy az összeértéknek is annyinak kéne lennie, mi? Na nézzük. 7 meg 8, 15. És hogyha összeadom az értéket, az 6. 6 meg 6 az 12. Aha. 6 meg 6 az 12, hogyha összeadom az összértékét ezeknek, akkor az jelenleg 3. Nézzük a problémát újra. Azt mondja, hogy ennek az összértéke 15,
15-nek az értéke itt most 6 lesz. 6 meg 6 az 12, 12-nek az értéke, az 3. 3 meg 2 az 5. Ha átpakolnánk ide az 1-est, akkor viszont az neki nem jó. Vagy de, jó neki. Akkor nem mondtam semmit. Nothing's happening. There are still 3 more indentations left empty. I imagine something will happen when they are all filled. Doesn't that seem likely? I mean, de... Kaptam korábban egy nagyon jó súgót privátban az egyik csillagtól, hogy van itt a sorrendiség, ugyanis van még 3 ilyen embléma, mindegyiken más ikon, és nem mindegy, hogy ezeket milyen sorrendbe rakod be, mert hogyha olyan a sorrend, akkor egyszerűen vissza fogja dobni a játék, hogy próbálja meg újra. De egyébként nagyjából megvan, de inkább biztosra megyek. Azt mondja, hogy be kellene kapcsolni a ventilátort, belépek a fába. Miért nincs itt a D meghajtó? Keresem. Jó, nézzük a BIOS-ban. Oké, így találja. Köszönjük szét a gépet. A kábelzállat lett, és szépen lassan leégette magát. Még jó, hogy minden fel volt rakva nasztra. Nem vagyok egy informatikai zseni, de ez szarul hangzik. Amellett kíváncsi lennék, hogy mi az az NAS, vagy NAS. Nem tudom, jól ejtem el. De azért fasz, hogy így leégett egy kábel benne. Még csoda, hogy ez rövid zárlat következtében nem égett ki más alkatrész, vagy nem nyulladt fel a gép. Én laikusan igazából erre gondolnék. Elsősorban. Na azt mondja, hogy másodjára egyébként erre a kereszt szimbólumra lesz szükség. Let's put in the emblem of the cross. Aha, tökéletes. Hey, jump by something just showed up on the screen. This puzzle sure looks a lot like the last one. Oh no. Yeah, but there's more of those red balls you can't move. Oh, hogy egyre nehezedni fog. Jó. Numbers for each area are different too. Oh, fucker. It looks like it's got the same rules as the last one though. You sure you don't wanna double check that? Nem. If I get confused, I can just look at the screen over there. Anyway, like they say, a picture is worth... Nem, 1000 volt. Let's give it a shot. Na jó van. Isn't it a picture is worth 1000 words? Na jó van. Ne jöjjünk már a közhelyekkel, banyák, hanem haladjunk. Na, 1-es és 7-es. És több van a piros labdákból. Most már az 1-est tudom mozgatni. Húha. Hát... nem oda mész. 2 meg 5 az 7. Ideig jutottam. Sőt, 7 meg 7 az 14. Összedom 5. Várjál! 7 meg 7. Az 14. Meg 1. Hogyha szétadom őket, akkor ugye az 5. Nem fogok itt jól kijönni. Akkor ez így 3. Mondjuk a számokból legalább hát ezt szerintem inkludolhatom. 7-hez a 7 az logikusnak tűnik. 7 meg 6 az 13. Meg egy... Mi? Meg 7. 7 meg 6 az 13. Hogyha összeadom az 1-et és a 3-at az 4, hogyha összeadok a 3-at az 7. Fú, ez meg. Vannak problémák. Azt mondja, hogy ha... 8 meg 5 az 13. Akkor... 4, 8...
Szerintem ez se lesz jó. Na várj. Egyébként fuck it, hogyha lehetne ezt mozgatni, akkor telibe bemenne a 6-ossal. Mert ugye ennek az összértéke 7. 7 meg 8, 15. Aha, ott van a probléma, hogy ez már nem lehet. Mert ennek az összértéke 6. És az kéne az 1-es, ami nem mozgatható. Akkor lejjebb viszont amúgy nem lenne rossz az a kombináció. Mert ugye ez a 2 összeadva 8, meg 8 az... Várjál! 8 meg 8 az 16. De ha az 1-et meg a 6-ot összeadom, az 7. Jó, így jó hozzunk. Aha! 3 meg 7 az 10. Felbontott számjegyekre 1 meg 0 az 1. Jó. Akkor már csak az összértékekre kéne ezt pontosítanom. Ugye, hogyha 10-hez, vagy hát itt az összértékhez hozzáadom az 5-öst, az már nem jó, mert 6-os lesz. Ha 4-es adom hozzá, nem jó, mert 5-ös lesz. Hogyha itt a 16-oshoz, a 7-eshez hozzáadom, négyet, várjál, 8 meg 8 az 16. Ha felmondom számjegyekre, az itt jelen esetben 7. Tehát itt teljesül a 7-esnek a szabálya. Viszont, hogyha hozzáadok 4-et, az már 7 meg 4, az 11, összeadva 2, az nem jó. Hozzáadok 5-öt, az 12, összeadva 3. Pörög a matek, yes! Lemaradtam az elejéről, mert a mostóba döglődtem. Ó, jobb új. Meg azért pihány, hogyha fosó vagy. Tudom, már ezzel kergetlek ki a világból. Tényleg. Na nézzük. Amúgy. Fakit, mi lenne, ha kivenném a 8-ast? Nem biztos, hogy jó. Amúgy. Hat meg 4 az 10. Egyesnél az összérték jelenleg teljesül. Viszont itt is ugye az összérték az 10. Pontosabban, hogyha digital rootot nézem, akkor az csak 1. Ez a baj, hogy itt kéne vagy a 6-os. Vagy a 6-os kirakni számokból, de az nem megy. Amúgy ne aggódj, nem maradtál el semmiről. Ó, én viszont a Tancson üzenetét nem olvastam be. Azt mondja, hogy úgyhogy most vettem egy új meghajtót, úgyhogy a szavám úgy néz ki, mint egy 90-es évekbeli app filterem.
Jelenleg pakolok mindent vissza az avataroktól kezdve játékokon át a mikrofon beállításokig. Az faszán hangzik. Én ezt akkor éltem át, amikor lett egy új operációs rendszer a gépen. Bazd meg, mindent visszapakoltam rá. Nem csak azzal cseszekedtem 2 órát, hogy minden ilyen alapprogram lent legyen, mert nem csak alapprogram, de hogy Steam, Discord, egyéb ilyen fasságok. Nyilván előtte a drivereket rendbe kellett rakni, tehát csak a mikrofon volt nekem szerintem egy 4 óra, mire sikerült nagyjából annyira rendbe rakni, hogy ne legyen idegbaszó a hangom, de hogy úgy azért lehessen hallani. És akkor még nem streameltem meg semmi, csak így azt akartam, hogy halljanak a barátaim, és nem hallottak. Úgyhogy ezt mélyen átérzem, és sajnálom. Fú. Hát azért... Várjál? Itt most elmondta egy ötletem. 7 meg 2, az ugye 9. Nem lesz jó. Mert ugye 7 meg 2 az 9, és 9 meg 8 az 17, de annak a digital rootja már nagyobb lesz egyel, mint ez az érték. Ember. Tényleg bele kell, hogy nyúljak ebbe, pedig így jó. Fél. Sőt, tudjátok. Ha mind piros lenne, és a kezek lennének színesek, ez már jobb lenne. Na, jó van, nem bohóckodok, megpróbálok felnőni. Na, várjál. 7 meg 3 mondjuk ezt 10. Amúgy ezt még nem próbáltam, na, ide mennyi. Ha 8-at meg a 2-t összedom, az nem jó. Az 10. És akkor több szám marad itt a jobb oldalon. Mert ugye az a baj, hogy nekem az kéne, hogy mondjuk... de a 2 az meg kell. Mindig arra jutok, hogy valamelyik érték kell ide, és így nem tudok számolni. Azt mondja, hogyan jöhet még ki a 10? Amúgy megpróbálhatnám valahogy az összegeket 20-ra kihozni. Fuck. Vagy nem, az nem lesz jó. De az, hogy a 10-re kihozom, az jó lenne. De amúgy, hogyha az 5-öt meg az 5-öt összeadom, az is egy. Ma terveztem streamelni, úgyhogy egy kezeletlen teniszjátékos esélyeim voltak a PC-vel szemben. Szerencsétlen! Sajnálom, tényleg. Ez tényleg tök fos. Amikor itt streamelnél, szerintem nálam most senki jobban nem fogja átérezni, és nem downgrade-elni akarom senkinek az érzését, csak amikor én is streamelnék, ritti közben jön valami. És mostanában ugye az volt a ritkább, amikor időben összejött. Úgyhogy... ezt átérzem nagyon mélyen. Na, talán így lassan egyébként megoldom a puzzle-t is. Most már úgy érzem, hogy egy új irányt próbálgatok. Mert... hát látod, hogy még így se lesz jó. De akkor azt mondom, hogy nem fájdítom tovább a fejem, és rápróbálok másra. Pontosabban utána nézek a megoldásnak. Az anyja.
Ugye a probléma ott van, hogyha őket mondjuk összeadom, ugye 6 meg 4 az 10, meg 7 az 18. Bár várjál? Nem, tényleg nem lesz jó, mert... Ja de, jó, akkor nem szóltam. Kihoztam 9-re az egyik számot, és 8-asra a másikat. És valahogy így kijött, hogy mi... Akkor, thank you. Problem solved. There's only 2 left now. You can't do it. I can't do it. I hate it. Na. Ő lesz a kövi. This puzzle looks a lot like the last one. Looks like the rules are the same. Don't you think you should double check it? Come on, this is the first time I've done this. It will be fine. Ettől félek én is. So, this, if you can't think of anything clever, please don't strain yourself. You might hurt something. I'm hurting my brain. I have no brain left. Konkrétan a gondolatom ez, ahhoz, amit Snape mond. But anyway, just give me a break. Think of something. Hát. Most már a 3-asra lehet használni, és mind a két oldalt 7-est kell kihozni. 2, 3, 4, 5, 6, 7 számból. Bocs, 6-ból. Igen, sejtettem, de azért elpróbáltam intuitíven. Ugye az a baj, hogy itt 7, meg 8 az ugye 15, hogyha összadom az 6. Jelenleg az a problém, hogy itt egyébként a érték az 11 lenne, ha összadom az 2, és itt is 8-asra jön ki. Egyébként közel vagyok hozzá, viszonylag gyorsan. Csak nem ezzel a metódussal kéne próbálkoznom. Hello! Szia, bunyi! Szal! Ugye, hogyha 7-est adsz a 7-eshez, azzal nincs gáz. Szerintem itt amúgy több megoldás is van. Az olyan, hogy 7 meg 6. Az... Yeah, 7 meg 6. Nem vagyok jó felszámoló, ez okozza amúgy a problémát. Írásból lusta vagyok most számolni, szóval marad a csodálatos eszem. Szóval igen, 7 meg 6, 13. Ha összadom, az 14. Aha, és a 3-as nem használtam. Pedig az ide tökéletes lenne. 7 meg 8 viszont. 7 meg 8. 15 és a 2-vel együtt ez jó. Sőt, igazából úgy is gondolkodhatunk, hogy a 7-et meg a 2-t kihoztam 9-re. Várjál? Nem lesz jó. Mert 9 meg 8 az ugye 17, és ha összadom a Digital Rootban, az 8-asként jön ki. Hát igen, ez szétiké. Mondjuk 10, 17, 8, 8 meg... Nem, ez nem lesz jó. Már a 9-es az... Igazából nem lenne egy szar megoldás. És így egyébként csak random rápróbálok. Fuck, akkor nem próbálok rá. Szóval...
Arra akartam rápróbálni, hogyha így bedobálom, akkor ugye obviously azt fogja mondani, hogy így nem nyitható az ajtó. Azt mondja, hogy 7 meg 6, az 10... Ja, aha. Várjál amúgy. Meg túl kevés lesz amúgy a digital root, mert ugye ez 15 és 6-ra jön ki. Ennek most már utána járok, ha nem bánjátok. Ki ég az agyam a helyéről. Mondjuk a 7 meg 4. $11. Várjál. $. Thank you. Hát nem excellent work, nem őszintén csináltam, hanem guide-dal, mert kiégett az agyam ennél a pontnál. És azt hiszem, hogy ennél már csak jobb lesz, de thank you. A másikat azt hiszem még próbálom én saját erőből, mert szeretnék haladni is, és szeretnék picit edződni és egy ilyen balanszt tartani. Azért ez a negyedik puzzle. It's probably the last one. Once we solve this puzzle, I'm sure something will happen. Alright, solve it in no time. Na, most már a 6-os is ki van húzva. Az a szabály, hogy ami piros labda, azt nem tudom mozgatni. Pontosabban, letesztelem. Kiírja, hogy nem mozgattam ezt a számot. Hét meg 5. 12.
Ugye? Igen. Azt mondom, az 3. A probléma az, hogy összadom őket, és a digital root az 3. Akkor az 4-el kombinálva még mindig csak. Bár ez ide jó. Csak itt nem lesz jó. Ugye az volt a logika, hogy 7 meg 2 az 9, 9 meg 5, ugye 15. Aha, vannak problémák. 15 meg 1, ez még mindig csak 6. Akkor egy picit szétszal. Hét meg 5, 12. Digital root 3. Oda 6-os kéne, ez nem lesz jó kombó. Nyolc meg 7 az 15 meg 1. Szóval, hogy 5 meg 1 az 6. 6 meg 2 8. Fuck you. Pedig amúgy majdnem. Na nézzük. Ugye 5 meg 4 az tényleg 9, az páratlan. Viszont. Aha. A problémát az okozza, hogy a 8-asnál nem teljesül a megfelelő érték. Szóval nem ez lesz a nyerő. Viszont, hogyha ezeket átmozgatom. Bazd meg, hogyha ezt átmozgatom. Pedig milyen szép lenne, hogy 9 meg 9 az 18 és a digital root összeadva 9. Hallod? Amúgy mekkora lett volna. És nem páratlan, hanem egyedülálló. Hát akkor erre azt mondani, hogy ez nagyon szomorú. Na várjál. Szóval akkor nem ez a megoldás, pedig egyébként én nagyon örülnék, hogyha ez lenne, ez egy ilyen kreatív solution. De jó, akkor gondolkodjunk játék módján. 8 meg 4 mondjuk, az... Vagy a 8 meg 4? 12. Hogyha 12-höz adok hetet, az már nem jó. Egyébként bazolj meg. Szóval, jó. Azt hiszem, hogy nyertünk. You answered all the questions. Good job, jó. Did you hear something just now? Igen, sajnos. From the bottom left corner of the desk, I believe. Oh! A picture. Upika. What the? What the hell is this? This man with a mustache on the right. He's the same guy we found murdered in the captain's quarters. He had the zero bracelet on his left arm. And this second man, with the glasses and a doctor's coat. He's the ninth man, the one with bracelet number 9. He died after he went into door 5.
But this guy? The one in the striped suit? Oh man, that's Ace. Yeah, I guess it is. No doubt about it. But what does it mean? What is Ace doing in this picture? Not only Ace, the ninth man and Cap too. And they look happy, like they knew each other well. Why? How? How in the world are these four men connected? You say Ace is in that picture? Yeah, it doesn't look like it was taken recently though. Na, remélem így is hallani. Közben még tömöm a majmot. Nekem mondod, amúgy nekem is feltűnt, hogy elég elbaszott feje van. De a többieknek is. Mondjuk nekem tetszett a jobbról a második ilyen slenderebb típusú csávó, akinek full fekete, hát ilyen öltöny volt és ilyen keresztapás. Ó, köszi! Ace, the ninth man, and Cap all look about 10 years younger. Ah, so the ninth man and the man you found murdered in the captain's quarters are also in the picture? Yeah. Is there anyone else? Or are there only 3 people in the picture? I'm afraid I can't see it. No, there's one more guy. He's got kinda long hair, he looks smart, but a little cold. He's the only one I don't recognize. What's the date of the photograph? It doesn't have one. Did you look on the back? Back? Yes, the reverse. The other side. Huh. Praying for the success of the Nonary project. With Nijisaki, Kubota, and Musashido. Huh. Then the four men in this picture were the organizers of the Nonary game 9 years ago. Na, közt, hogy kiváltottad, mindjárt iszok egyet. Egyébként Junpei esetében itt látok némilyen problémát, szóval egyszer már mintha meséltek volna neki arról, hogy kik a résztvevők, bár azt hiszem valahol logikusan jönne, hogy ő itt találkozik velük először, én meg kiégtem rajta. Mivel újra előkerült egyébként a gép, rájöttem, hogy nem feketét visel, hanem lila feketét. És nekem ő az, aki így egyébként tetszik, elég érdekes, karizmatikus izéje van, kinézete. Azt mondja, that's Ace, I thought Bruce Wayne, but Junpei, we are not the same. Hát ez így van. Egyébként tényleg elég számító feje van már itt is az öregnek. Neki gírnyó feje van, ő tetszik, ő csak szimplán részeg, már nem a piától, hanem a pénz részegítette meg, úgyhogy ez így elég szomorú. Pillanat, csak... Jó, szerintem ezt később csinálom, meg egy kisebb részletet néztem itt OBS-ben. Semmi lényegeset. Na. That means Ace, the ninth man, and Cap were all responsible for making it happen. Mintha nem ezt magyarázta volna nekünk. Ace egy másik idővonalon. But Ha már telepátia ezt az információ, hogy nem terjedt el idáig. I feel like I should be more shocked about this. És valahogy nem vagy shocked. Wow! Mondom én, telepátia? It's almost as if that's just how things were always supposed to be. Why? Why am I not surprised?
Ace was the one in charge of the nonary project, but then why? Why am I so calm? It's like I already knew. Ah, of course. I understand now. Ace was the CEO of Cradle Pharmaceuticals. He was the one who invented the game 9 years ago. He was Gentaro Hongo. Ace is Hongo? I had my suspicions from the beginning. Their voices were similar. Too similar to be a coincidence. I could never forget his voice. It was the voice of the devil. I couldn't be sure, though. After all, I had no way to check. I certainly couldn't ask him. Even if I had known, however, I would never have told you. Zero made it quite clear what would have happened if I did. Oh my gosh, I had no idea. Huh? I didn't know that Ace was Hongo. Oh, yes. I suppose you wouldn't have. 9 years ago, you were in Building Q in Nevada, but Hongo was in the Gigantic with us. I know. That's why I didn't know what Hongo looked like. But why? Why didn't you tell me? I mean, I'm your sister, right? You could have told me. I'm sorry. I apologize for keeping this from you. But if I'd told you, Clover, you would have told everyone else. And if you did, then I would have been forced to tell them about what happened 9 years ago. I had to prevent that. Hey, Junpei. You think I could borrow that picture for a sec? Sure. Hongo Kubota. Nijisaki Musashiro. Azt nem mondd, hogy valami eszedbe jutott. Hongo Kubota. Nijisaki Musashiro. Hongo Kubota. Nijisaki Musashiro. Hey, Seven, do you... Shut it! Just be quiet. I'm this close to remembering. This close. Hongo Kubota. Nijisaki Musashi. Cradle Pharmaceuticals. Nonary project. Shit. What? What's wrong? Holy shit, this is nuts. What's nuts? I remember Remember what? everything. Everything? Yeah, I remember all of it. My memory's back. I remember what happened before I got snatched. What? Hoppá. Diva? Ja, nagyon rossz, nagyon. Máskor kiöntöttem már neki a teát, és csak vajkökszet tette meg, és fizetés nélkül távozott. Milyen szomorú már, hogy csak a teakekszet eszi meg, és fizetés nélkül távozik. Közben filmmel láttam, hogy írtak nekem DC-n, és nem tudom még eldönteni, hogy esetleg valaki a streammel kapcsolatban. Oké. Úgy látom, hogy nem streammel kapcsolatos. De már itt tartunk, akkor írok a kedves barátnak, hogy ha esetleg akar ő is, akkor nézzem meg nyugodtan. Fél perc. Tudom, hogy ez pofátlanságnak minősül, de gyors leszek. Azt mondja, hogy I'm streaming. Ez az ismerős nem, vagy barát nem mindig figyeli az értesítést, vagy neki egyszerűen más a rendszere, és akkor inkább megjegyzem neki, hogy helyi. Na, az oroszoknak, ha sört viszel, sose adj sör alá tétet. A harmadikat vittem ki neki,
És az előző kettőt is eltüntette. A harmadikat már alátét nélkül adta, amire megkérdezte. Keksz nyersz? Vannak bajok. Semmi gond. Addig szemen a lelkemben néz. Minden oké. Már meg vagyok, ne aggódj. De olyan értelmes feje van amúgy. Szia, Nitro! Hello! Szóval szerintem is értelmes fejet vágsz szemön. Szóval mehetünk tovább, úgy érzem. Let me tell you what happened. Like Snake said, Ace is Hongo. From the right, the other three are Musashido, Nijisaki, and Kubota. Tehát ő Musashido, ő Nijisaki és Kubota. Hát, elég káoszos csapatnak tűnik. Musashido was the man with the cash. Nijisaki was Hongo's right-hand man, and Kubota developed the actual technical details of the experiments. How do you know all this? Come on, man, I told you, I finally got my memory back. No, that's not what I mean. I'm trying to ask you why you knew all this stuff in the first place, before you forgot it. You really want to know? Of course. Me too. This is gonna take a while. Hell, it'll probably take me a good 3 days to tell you everything. Well, we don't have 3 days. Just give us the short version, alright? Jó. Szia, Nigel. Short version, huh? Alright, fine. I'll give it a shot. No promises, though. I'm a detective. Wow, a detective. It's a little awkward to say this about myself, but you could probably consider me a lone wolf type. I hold to my own code, as I think doing what's right is more important than doing what you're told. That's why I followed my gut that night. A slim lead brought me to the wharf. It was 9 years ago. Mondjuk az ember úgy néz ki, mintha az Inglourious Basterdsból jöttek volna. Nekem mondod? The wharf had been cold as fuck, and I could barely see squat. I was investigating a mess of kidnappings. Tetszik, hogy mindegyik gyerek egy pixel. It all had one thing in common. A history of visits to one particular hospital. Mondjuk meg tudom érteni. Annyi arcot lerajzolni, bakker. A hospital under the management of Cradle Pharmaceuticals. Mi a helyzet erre? Nemrég kezdtem a streamet, kemény 50 percet toljuk kb. Pár picit előbb kezdődött. Elejét picit elpofáztam. Most már a játéknak a true endingjét visszük. Még azért van hátra belőle. Elvileg most egy story szegmensben vagyunk, úgyhogy meg is tudom mutatni, hogy most jelenleg ezt visszük így. Innen előről kezdtük valamelyest csak bizonyos pontoktól, és hát nagyon kíváncsi leszek, mi lesz az ending. Még van, hogyha ezt a szegmenst, story szegmenst lejátsza a játék, akkor brutálisan 6 darab van. Az a challenge, hogy megpróbálom idén ezen a napon befejezni a játékot, aztán good luck, have fun, nem biztos, hogy összejön. Számítok arra, hogy esetleg csúszás lesz a vége. Egyébként úgy minden fasza. Minden happy konfetti. Nem tudom, hogy veled, Mizu. Akarsz-e mesélni, Nigel? In my investigation had turned up evidence that Cradle had been involved in the kidnappings. Az azért már milyen, hogy meglátogatsz egy kórházat tele kis gyerekekkel, és elrabolod a kölyköket. Ezen az éven talán be lesz
Hogy ebben az évben talán be lesz fejezve a game. Reméljük. Nagyon semmi, csak a szokásos lusta énem, meg hát újra tettem a gépem. Remélem a BSOD-nak vége már. Mit akar ez a rövidítés? Mert azokba szőke vagyok. Gép működik azután, hogy újra pakoltad? Meg valami technikai hibája volt, vagy csak újra raktad, hogy gyorsabb legyen? Oh! Így már értem. A Blue Screen of Death-fel is megvan, de ó. Azokkal nekem őszintén a jó tököm tele van. After a little sweet talking, I managed to finally get a real lead from someone inside Cradle. My source told me this. Tonight, a ship is set to take the children to a large passenger liner docked offshore. So I headed to the wharf. From the shadows, I searched the harbor until I found the ship he was talking about. There was a bunch of movement near it. Men in black suits, many of them were carrying large bags. The bags. There was something about the way they moved as they were carried. No doubt about it. There were human beings in those bags. I moved before I realized it. I came out of hiding, my gun already in my hand. Don't move. I felt metal touch the back of my head. Drop the gun. I could kill you right now. It'd be easy to get away with it, too. Just tie an anchor to your feet. No one would find you for a week. That what you want? The fish here would love a meal. He kept digging the cold metal thing into my skull. There was nothing I could do. I did what he said and laid my gun on the ground. Then suddenly, there was a sharp pain in my neck. A needle. A drug. That was my last thought. My face hit cold concrete. I was out like a light after that. I woke up on a hard floor. Damn it! Shit, my head hurts. I did a quick once-over of the room. Where am I? A small, shabby bed, a dirty sink. Gyere, Nitro, nosztalgiázzunk együtt a WC puzzle-ről. A toilet with no privacy. Ilyen random dolog jut eszembe, de actually kötődik ez nekem, az a puzzle nagyon vicces volt. Amikor a hajó börtön részébe kellett császkálni, WC-ket húzigálni, meg az egyiknek leszedni a hendeljét. Azt magolt Ausztó. Esküszöm, hogyha valakinek ilyen háza van, hát akkor ez basically egy szabad növény. Se fény, se semmi. Se kaja, se pia. I'd seen it countless times as a cop. Én is láttam WC-t, bár nekem nem kellett se rendőrnek, se detektívnek lenni hozzá. Ész egyenlő Bruce Wayne. Kubata. Dr. House. Dr. House Mario. Nijizaki. C betűvel. Colyó. És vakon süket. Már csak a csótányok meg az egerek hiányoznak, és akkor tényleg Asmongold House lenne. Milyen az Asmongold House? Ez valami film, sorozat, vagy slang, amiről lemaradtam? I'm in a cell, huh? No, you're in my room. Welcome to hell. Facing the toilet was a door set into the wall.
Milyen jól lehet úgy felkelni, bassz meg, hogy egyből a WC az első, amit látsz. I was still pretty woozy, but I made my way over to it. I pushed and pulled on it, but... it won't open. Not like I expected much else. Would be dumb enough to put me in a cell and leave it unlocked. Threw myself against the door a few times, but it wouldn't budge. Azt megold egy WoW streamer, és WoW-záson kívül nem nagyon csinál mást, néha alszik, ez alapján el tudod képzelni a kecóját. Aha, így már értem. Hát... Én mondjuk más streamernek a szobáját nem festeném úgy, hogy patkáim érek lehetnek ott, de értem, mire akartok vele célozni. Egyébként én sem mondanám, hogy külön vagyok, szóval van egy ilyen emberi aspektus bennem. Nem a legnagyobb tisztaságban élek egy laboratórium mélyén, elég közel van a mikrofon, szerintem itt távolabb rakom. Mondjuk azt, hogy megvan a magam kreatív káosza. Néha belenyúlok egy szekrénybe, az olyan, mint a fekete lyuk, de általában azért jól eligazodom rajta, megtalálom, amit szeretnék, meg ilyenek, úgyhogy viszonylag tudok funkcionálni, mint ember, bár tegyük hozzá, hogy ugye még mindig angyal vagyok, nem teljesen ember, úgyhogy hát igen. Ebből, amit megtanulhatatok keményen, hogy az angyalok is lehetnek káoszosak. Thank you for listening my TED Talk. I knew it. I knew it. It was a Star Wars reference. I gave up and made my way back to the bed and sat down. Amen to that. Thank you. Viszont ha valamelyik őtök megint felhújtsz a Lucifert, én azt elrepítem a napba. Vagy Azraelt. Huh. I sat there for a very, very long time. Who knows how long. Ülni én is szoktam, főleg amikor streamelek. Then I heard a faint voice. Hello? Pizza futár? Ja, ups. Oké, de nálad nem a 2 hónapos rendelt kajásdobozok között hólapáttal vájt ösvényeken keresztül a csótányokat eltaposva kell közlekedni. Nem valóban. Hozzám a holdfény ösvényen átvezet az út. Egy különleges portál. Ne aggódj, a Whitespot az ugye chatből áthúzta, kiszedte, amit írtál, csúszka, de a streamben megjelenik. Úgyhogy ez egy nagyon szép blő. Mondjuk az én gyomrom ezt így leírva, olvasva bírja, de hát igen, nem a legszebb. Hát tényleg így van, vagy volt. Az én szobám nem nagy. Cserébe van erkélyem, meg növényem, meg pókom, meg szekrényem, meg ágyam, pécém, és képzeld el úgy, mint egy Picasso festményt. Aha! Tehát megvan a maga különleges vonalában a maga rendezettsége. Díszén küldtem egy képet, hogy nézett ki a szobája. Oké. Mivel csak egy képről van szó, és kapcsolódik a témához, teszek egy kivételt, és itt megnézném ezt a képet, hogy el tudjam képzelni. Nincs meg jelenleg az a felületem, hogy ezt meg tudjam mutatni, úgyhogy elnézve ezt a képet szerintem nem is probléma, mert elmondom, hogy mit látok. Alig lehet megmozdulni a szobába, gyakorlatilag nincs fény. Foteltól az ember feje tetejéig kb. Halomban áll a szemét. 86 000 különböző
italos poharat, ilyen műanyag poharat látok elszabadulni, amellett hát mondjuk azt, hogy én ebben a szobában semmihez se nyúlnék, viszont az angyaltűze szerintem még segíthet rajta. Szerintem kiválóan írtam le a kitiltott üzenettel. Na, a csáva amúgy szintén ilyen igényes forma. Oh, az fasza. Nem olyan rég takarította ki, mert he did. És most, hogy kitakarította, az emberek valamiért megbocsátanak neki. Oh. Ajjaj, na erre kerítenék egy nagyon picike szót. Szóval, hogy az egy dolog. Most tök mindegy, hogy ki szeretnék ettől picit elfüggetlenedni, hogy ki vagy mi, de hogy streamelek vagy bármi. Oké? Ember vagyok, de az, hogy mocsokban élek, azt én így elképzelni nem tudom. Én lusta szar vagyok, mert órák után viszem ki a kávésbögrét, meg ilyet viszem, mondok valamit direktben, ami relatable, és felvállalom, mert heck, felvállalom. De azt még aznap el is mosom, kiviszem, nem alszok vele egy szobába, és pláne nem gyűjtögetem úgy, mintha a legnagyobb kincseim lennének. És ez még csak a jéghegy csúcsa. Úgyhogy én ezt nem tudom képzelni, valaki hogy élhet így. Biztos vannak valami egyéb problémái, nem is akarok abba belemenni, hogy milyen problémái lehetnek az ilyennek, mert tök felesleges, meg csak olyan témát generál, amit nem szeretnék nagyon feszegetni, de maga az a társadalmi elf, hogy valaki ilyen nagy mocsokban él, kitakarít, és azért megbocsátanak neki, az olyan weird, nem? Szóval nekem valamiért ez olyan furán jön le. Meg nem áll össze egyszerűen, hogy most miért bocsátanak meg neki. Hogyha próbálok valami kézzel foghatót mondani. Hogyha súlyosan megsértenék valakit, mondjuk úgy, hogy tényleg pörög a stream. Látja mindenki, mekkora mocsokban élek, és mondjuk egy streambe kitakarítom, vagy videóba a szobámat, akkor ilyen elv alapján nekem megbocsátanak? Vagy hogy működik ez? Ilyen elég elbaszott gondolkodása van a társadalomnak, néha úgy érzem, és hogy megérett a pusztulása, úgyhogy repül is ez az angyaltűz. Ja, streamen kívül takarította ki. Hát, hál' Isten. Azért oda nem dolgoznék napi 8-10 órákat. Hát, én se. De hogyha mondjuk ez home office-ba toljunk, tök mindegy. Én, hogyha home office-ba is lennék, se élnék ekkora mocsokban. Szóval azért kidobom a tányérokat, ha kell, szó szerint kukába. Tudod, hogyha összetöröd a mosatlant, akkor legalább nincs mit elmosni. Na, örgetem közben tovább. The voice was far away. I couldn't understand what it was saying. Tartsátok a tempót, ha tudjátok ám. But I could hear one. It was pretty high. Probably a little kid. Huh? No, it was several. I hear 5 or 6, maybe more. Azért ilyen műanyag tányér könnyű kimosni, és nem törik el. Ez így van. Where? Where are they coming from? Mondjuk annak meg rövid a használati ideje. A műanyag, mondjuk attól is függ, milyen műanyag, mert nekem ezek a papír, nem papír, de az olcsó műanyag jut eszembe, amit gyors kajákhoz osztogatnak. Mondjuk ilyen karácsonyi vásáron a standoknál. De amire te gondolsz, az talán ilyen sturdybb, amit el lehet mosni. Viszont annak meg az a hibája van, hogy az anyaga miatt egy idő után beissza a zsírt, hogyha nagyon zsíros ételt melegítesz rajta. És azt viszont egy idő után semmivel se szedett ki. Meg mondjuk el tudod törni, de hát ízlések és pofonok. Ahogy tudod mit? Papírzacskó.
Az legalább még le is bomlik, nem kell mosogatni, nem törik, össze tud gyűrni, kis helyet foglal. I pressed my ear to the wall and tried to listen through it. No, that's not it. Left. It's coming from under the bed? I hauled on the metal frame and flipped the thing over. 7. And there it was. 7 jó lakberendező lenne. The bed had hidden an air vent under it. The hole in the wall was covered by a metal grate. I dropped flat on the floor and peered through the grate. I couldn't see shit, but I knew it in my gut. This was where those voices were coming from. Hold on. Why are there kids here? But then what my inside man told me popped into my head. Tonight, a ship is set to take the children to a large passenger liner docked offshore. Whoa, whoa, whoa. Am I on that ship? It didn't matter. All I knew was I had to get to those kids. I checked out the metal grate. Could I fit? I stuck my fingers in and grabbed it. And then... Yeah! How do you like that, you son of a bitch? Azt mondja, munkatársam egyszer azt mondta, itt a ház, és ez a munkánk. Ú, de pörögtök. Nincsen nyufád? De van, miért? Fene fog ennyit pakolni. Ezt pontosan én is így tenném, tancsonom. Felgyújtanék mindent a csodába. Kézzel kell enni azt, hello! Minek ide étkező a lényeg? Azért pirosas narancsárgások a tupperware-edények, amivel egyszer Milánóit melegítettél. India feeling. Ja, a kézlelevéssel, mi? Mint az ős emberek, szokták mondani, hogy sometimes it's okay to go back to roots. Back to the roots, mi? Nem szerencsés műanyag dobozokban melegíteni étel, de erről ugye órákat tudok mesélni, ugyanúgy, mint a teflon témáról, amivel spammeltem már részt. Jó, a spammelést, azt tegyük hozzá, hogy nem ténylegesen spammelés volt. Az egy csodálatos esti beszélgetés volt, amitől nekem ketté állt a fülem, és még mindig ilyen vírt. A videó után egyébként azóta sem néztem még meg, de be kéne pótolnom. Csak ott nem mosnak kezet. Max gangeszi vízzel. Az meg még rosszabb, mintha úgy hagynak. Jaj, ne. Óvatosan az undorító izékkel. Jó kis hullási periveszeres víz. Egyébként igen. Igazatok van. Hát meg amúgy a krokodiloktól ti nem féltek? Nekem inkább ez a gondolat jut eszembe. Ganges, bazd meg, ott van krokodil. Felemártad a kezed se lesz. Mit húzol ki a krokodilt? A krokodilt horgászod ki. Aztán ő téged a partról. Nem tudom, milyen hasi problémái vannak Sevennek, hogy ilyen háborús hangokat. Hát na, Seven, az Seven. Ő a nagy ember. Hát kell, hogy adjon ki hangokat. Egyébként szegény csak elfáradt. Egyébként hozzá akarom tenni, hogy szerintem te is hasonlóakat adnál ki, hogyha lennél olyan 16 bites, hogy te egy fém szellőző rácsot megpróbálsz teli súlyból kitépni, és nem sikerül, de azért megnézném. I finally got the damn thing off. Sweat was dripping down my face, so I wiped it off and crawled inside. The first bit or so was tight. I had a wriggle on my belly. It wind up eventually, and there was space for me to crawl along on my hands and knees. I went from crawling like a worm in dirt to skittering like a bug. Couldn't say it was much better, but I'd take what I could get. And when I'd been in the thing long enough to start wondering where it'd take me, a massive sound nearly scared the piss out of me. It was like a heavy metal door had just been slammed shut. Then, there was a voice.
Szóval, hogy fért többe? Behúzta a hasát. Figyelj, valamiért túl kell élni. A krokodilnak a kezem, én pedig az egész krokodil. Szerintem fair deal. Hát, ha szerinted fair deal, akkor mehetsz Ganges folyóhoz. Harcolni egy krokodillal én nem nagyon bánom, bár azért lehet, hogy átgondolnám ezt. Jesszusom. Bekente magát vajjal. Pontosan? What? I wasn't sure what it meant, but anything with incinerator is bad news. Csinálok egy biztonsági mentést, de visszük ezt hova? Then, almost as if that was a cue, I heard a mess of young-sounding voices. A bunch of them were straight up screaming in terror, and all the sounds together made a howl that made the hair on my neck stand straight up. Damn it! What the hell is going on here? I scrambled through the duct as fast as I could. It made a giant racket, but I didn't care at that point. I soon found a metal door on the left side of the duct. The kids were screaming on the other side. I found it. I yanked the handle and threw the door open. I almost ripped the metal off its hinges. What the hell is this place? I couldn't believe what I saw. The room had a dome up top, and there had to be about 9 walls, all the same size. Up in the ceiling was an upside-down funnel. Almost like a chimney. I looked down. There they were. The kids I'd been searching for. They all gawked up at me, suddenly silent, for the moment, from surprise and fear. A gyerekőcök. Érdekes sziluetteket látunk. Scared of the room or me, I couldn't tell. Probably both, actually. Not like I can blame them running into a mug like this when they're already scared shitless. I snorted at my own dig at myself and turned to the kids. Don't worry, kids, I'm not your enemy. I'm one of the good guys. All of them stood there, frozen. Well, except one. He was a boy, slightly older than the others, in a private school uniform. Oh, hello. Who the hell are you? Hoppá. Nem ismerős a hang? He stepped forward and glared at me suspiciously. I'm a detective. I'm here to rescue you. It looked like they relaxed some the second I got the words out. How are you gonna help us? Where's the exit? There isn't one. The doors we came in through won't open, and the door over there... He kinda cut himself off. I think he was considering something before he changed his mind. Anyway, there's no point. We can't all get out of here. If we don't get out of here, we're gonna be burned to death. Burned to death? Can't you hear it? That voice said the incinerator's gonna start up soon. Figyelj, minden második férfi elhiszi, hogy el tud verni egy krokodilt. Te szerinted honnak jönnek a krokodiltáskák? Akarom én tudni, honnan jönnek a krokodiltáskák. Szumó küzdelmek előtt én is. Jaj. Jack Frost? Definitely not Jack Frost. Ez a japán copy of Jack Frost. So... Oh, fuck. The voice spoke again. Incineration will begin in 15 minutes. Na, negyed óránk van, nagyon jó. They only had 15 minutes. I looked back down at the kids. Looks like a good 20 or 30 feet to the floor. No way I could pull them up. Too big of a distance for any of us to reach. What the hell was I gonna do? But then I got an idea. Wait right there! I'm gonna be right back! What? Where is he going? Are you just gonna leave us here? They just got frightened again. I'm not the best at that kind of thing, but I try to reassure them with a smile. Don't worry, alright? I'll be back, I promise. So just stay calm and wait right there. Got it? I didn't wait to hear them respond.
There wasn't time. I had to hurry. Well, as fast as a guy could on his hands and knees. Didn't take me long to get back to my cell. Still no way out of there, but I had a plan. I needed something from the room. When I got it, I dove back into the hole and took off towards the incinerator. Then... Sorry to keep you waiting, guys. I tipped out the doorway and dropped down the rope I brought with me. Back in the cell, I'd torn the bed sheets into strips and tied them together to make a rope. It was sloppy, but it got the job done. All right, just tie that around yourself, okay? I'll pull you up one at a time. Right. Something was off. There were more of you before. Where'd the rest of you go? The boy in the uniform answered. I let them go on ahead. We opened the number 9 door and they left. What? You're telling me you opened that door? That's what I said. Then what the hell are you doing here? We couldn't go with them. Why not? Look, the only people who can go through the numbered door... He was in the middle of explaining when... Incineration will begin in 5 minutes. Na, nem kopi, csak egy 2.0-as verzió. 2.0-as, jó, akkor legyen 2.0-as. Na. The wall shook a bit from a voice bouncing around. Look, that can wait, all right? Just get us out of here! Right! I grabbed onto the rope. The first one I pulled up was a girl with a ponytail. Next was a girl with a red necktie. A boy in a jacket came after. He said he'd climb up on his own. The boy in the uniform was the last up. Like the other kid, he climbed up the rope himself. He looked pretty scrawny, but I guess he was stronger than he looked. He moved fast, but when he was almost to me, we heard some knocking. Everyone looked at the door. It had a thick, square window set into it. On the other side, an angry face was staring in. God damn it! What's going on here? Why is the room empty? Where the hell are those fucking kids? The door opened, and a man stepped in looking half mad with fury. I recognized his face. I saw him many times in photos during my investigation. The man's name was Gintaru Hongo, the CEO of Cradle Pharmaceuticals. Hoppá, hoppá! Na gyerekek, itt van Ace az eredeti ruhájába. Aka Gentaro Hongo. Hát elég elvetemült állat. Hongo saw the boy hanging from the rope. Yeah! It was like he was an animal. He lunged for the rope. Hurry! I know! The boy in the uniform booked it up the rope. You son of a bitch! Get back here, you little shit! 15 feet. 10. The second I could reach the kid, I grabbed him. I hauled him up and tossed him into the duct behind me. No! No! Hongo had lost it. His face didn't even look human. It was like the bastard pulled off his fake face. He was really a terrifying devil or some kind of damn monster. I quickly reeled in the rope, leaving a furious Hongo yelling at me from the floor. You fucking bastard! You won't get away with this! How dare you compromise this experiment! Experiment? What experiment? Incineration will begin in 1 minute. Mennünk kell. Hey, old man! What the hell are you doing? Hurry up! The boy in the uniform was trying to get my attention. I may have thrown a salute in the raging asshole's face before I closed the door behind me. No point to going back to the cell, so we went down the other direction instead. After about 30 feet, we came across another duct on the left. This one was heading down. Everybody nodded and took turns sliding down it. The duct emptied us out into a narrow hallway. There was a door on either side. The one on the left was a normal double door. But the one on the right was familiar. It had black and yellow stripes, and a device next to it on the wall. A plate on it read, Incinerator. Incinerator? Yeah, that's where we were. Ez a hang is ismerős. It was the girl with the red tie who answered me. We were inside an incinerator? Yeah, Hongo might still be there. It looks like it's been shut off, though. Wait, what? If he's still in there... Yeah, that's not good. That meant we better...
We gotta get out of here. Go to the other door, hurry! The kids started running, and I was close on their heels. On the other side of the door was a large spiral staircase. Run! Didn't need to tell them twice. Pillanat. Kis pillanat. Na bocsánat, itt vagyok. Csak kerestek engem mobilon, és ilyenkor nem nagyon alkalmas. Na de vissza is tértem. Up and up and up. Feet pounded the steps. Our arms pumping fast. We went round and round and round. The devil was on the tail. The stairway kept going. We passed a couple of landings when the boy in the uniform suddenly spoke. Something's up. Akane's not catching up to us. Akane? My kid's sister. The girl with the red necktie. Akane. Akane. That's strange. I didn't remember seeing that name on the list of missing kids. Hey! Akane! He kept his hands around his mouth and yelled. Maybe we outran her. The boy in the uniform skidded to a stop. I stopped too. So did the other two kids. When did we do that? Well, we passed a couple big rooms on the way here. Maybe she took a rest in one of them? No, that's impossible. Sorry, Grandpa. You keep going. I gotta go look for her downstairs. He turned to go. Hey, kid, wait! God damn it, I said wait! I don't think the kid even heard me. I mean, logically speaking, nem hiszem, hogy egy gyerek, aki épp most hagyta hátra a hugát, az hallgatni fog arra, hogy várj, ó, várj, ó, ne menj. Mire ezeket kimondod, már az elején ott sincs. Elteleportál. Fuck! Na, ez viszont egy nagyon jó gerátos fuck. I spun around to the boy in the jacket and the girl with the ponytail. I'm going after him. You two keep going, all right? You got it? The girl nodded and ran up the stairs. The boy. I'm going with you. I didn't have time to argue. I just nodded and took off down the stairs. I could hear him following me. We ran all the way to the bottom floor, calling for her. Akane was nowhere to be found. God damn it, where the hell did she go? I could tell the kid was frustrated, and then suddenly... Help me! Somebody help me! We heard a girl's voice. Akane! The boy in the uniform threw open the door and leapt into the hallway by the incinerator. We rushed in after him. I couldn't for the life of me believe what we were seeing. That bastard Hongo had Akane by the arm and was forcing her into the incinerator. Come on, goddammit, move! No, I don't want to! Let me go, please! Let go of me! She planted her feet squarely on the floor and was struggling to get away. But Hongo was bigger and stronger. She wasn't gonna win. Akane! My brother roared with anger and charged toward Hongo. Help me! Ah! You're too late, idiot! Ó, ott van, hogy Kani. Ajjaj. Ez egy érdekes fordulat. Hongo lifted Akane bodily into the air and threw her, still fighting him, into the incinerator. Before we could even blink, Hongo had leapt through the door after her. We saw him land inside. And then, the door slammed shut. We ran to the door. We did everything we could think of to get the thing open. But... Fuck! It's no use! The goddamn thing won't move an inch! He started slamming his fists against the door. He was close to shattering his knuckles with how hard he pounded on it. Akane! Akane! Are you okay?
voice was muffled, but all of us could hear the sheer terror in it. What should I do? I think I'm trapped in here. Where's Hongo? He went out the other door. What? Warning. Warning. Emergency incineration command has been acknowledged. Automatic incineration will take place in 18 minutes. Please evacuate the incinerator immediately. Repeat. Emergency incineration command has been acknowledged. Are you fucking kidding me? It's the same damn thing! Are you there? Yeah, we're here. Just hang on, all right? We're gonna figure out a way to save you. His words would have seemed like a sick joke to her if she'd been able to see how white and bloodless his face was right then. Incineration will begin in 17 minutes. Please help me! I'm really scared. I don't want to die. I don't want to die. It's gonna be all right. I'll figure something out. I promise. I promise, okay? You hear me? I promise! It was torture listening to her sobbing on the other side of the door. Her brother was nearly crying himself. He could only stand there, fists clenched so tight his knuckles were white. Megnézem, aha. Még haladunk, jól van. Oh. What happened then? Come on, man. Put yourself in my shoes. It doesn't end good. You think I want to remember that? Yes, mert fontos. Then... Yeah. Shit. If I'd known it was gonna be like this, I almost wish I hadn't remembered. Hey, are you sure? Huh? Look, I don't want to ask this either, but there's something I don't get. So if you could just tell me, did that girl, Akane, really... Bocsika. Yeah, I'm sure. There wasn't anything we could do. After a while, the countdown ended. And we heard something... burning. The fire stopped, but we still didn't move. Me and the jacket kid were frozen. The boy in the uniform collapsed as if he couldn't hold himself up anymore. A few minutes passed. The door opened. The boy in the uniform tripped over his own feet running in. We followed, too numb to speak. The air in the incinerator was hot. Every breath made my lungs feel like they were on fire. It was like standing on hot asphalt. The air was wavering and in the middle of the room, there it lay. The kid's legs were shaking so bad, I don't know how he managed to walk. I couldn't see his face, but his body somehow looked empty. Finally, he reached it. He fell to his knees as his legs gave out on him. And then... can I ask you one more thing? What's that? The girl, Akane. What was her last name? What does it matter to you? Just tell me, okay? Please? Kurashiki. Her name was Akane Kurashiki.
You were there that day, weren't you? The tall kid in the jacket. That was you, wasn't it? Yes, it was. You are correct, Detective. Don't misunderstand me. I told you before how Zero threatened me. There was nothing I could do. I couldn't say anything about what happened 9 years ago. So you're saying you're not working for Zero, right? Of course not. Clover, what about you? Hey, come on! You really think I'm working with Zero? I told you before, you idiot! I was in Nevada, in Building Q. I did hear that a detective rescued the kids on the boat, but I didn't know it was you. Well, I guess I believe you. All right, let me ask you another question. Santa's real name is Aoi Kurashiki. Ó. Fú, gyerekek, azért szerintem érzitek, hogy ez azért... Hát nem baszott a földhöz, de azért ez nagyon heavy. Ez az egész. Fú. Tehát, hogy amit idáig megtudtunk, hogy Seven emlékszik a dolgokra, azt már korábban is tudtuk, csak nagyon régi info az, hogy ő egy detektív. Meg, hogy utána ment a gyerekeknek, és amikor utána ment volna a gyerekeknek, akkor ugye háta mögé került, valaki bedrogozta, és a hajóra vitte egy börtönbe. Pontosabban egy börtönszobába, honnan le tudott jutni a gyerekekhez, az a szemétégetőhöz. Ugye azt is tudtuk, hogy a jelenlegi információk alapján Santa, vagy hát most már valódi nevén Kurashiki Aoi, az árva, legalábbis nincsenek így szülei megemlítve, és neki volt egy tesója, aki ezek szerint Kurashiki Akane. Ez egy érdekes szitu. De nagyon sok volt az info, próbálom összefoglalni logikusan. Igazából Seven az szerintem tök jól járt el. Próbáltam előzni a részleteket annak tekintetében, hogy nem igazán volt ideje sokat gondolkodni rajtuk. Csinált takaróból, meg lepedőből egy kötelet, kimentette, akit ki tudott. Csak hát úgy tűnik, hogy Hongo az tovább akarta csinálni ezt az experimentet, erre volt Akanét, így a többiektől elmarta. Konkrétan bedobta az incineratorbe, meg berángatta. Hát konkrétan kinyírt egy kislányt ez a paraszt. Aztán amikor kinyílt a szemétégető, akkor a saját testvére az ott kapott idegösszeomlást. Már képletesen szól, mert ugye azt mondta, hogy kid sister, szóval egy kis tesója, de hogy nem hiszem, hogy ők így vér szerinti tesók. Én egyébként előbb kinézném a hasonlóság miatt, hogy Junpei és Akane azok tesók, aztán Frost tudja. De bármi hasonló twistet így kinéznék most a játékból. És ugye azért van a Junpei azzal megragadva, vagy azon rugózik, hogy Akanénak mi a teljes neve. Ugyanis ezt az infót kaptuk korábban, hogy Akane, már ez az Akane, akit ezek szerint Junpei szeretett, az már régen meghalt. Viszont felünk van egy Akane ezekben az végigjátszásokban. Végig. És valahogy nem áll össze a kép, hogy akkor most ki az az Akane, aki velünk van. He's Akane's brother. You know that? No, I didn't. Did you? Well, yes. I know Aoi Kurashiki was her brother. Egyébként az is tök jó, hogy láttuk Snake-et gyerekként, és hogy túlélte idáig. But I didn't know he was Santa. At least not from the beginning.
9 years ago, he was in the middle of puberty. His voice is entirely different now. I'm ashamed to say that even my exceptional hearing wasn't able to make that connection. As such, I had no reason to think Santa was Aoi. When did you figure it out? Clover told me that Santa might have been one of the subjects of the initial experiment. It was only a short while ago, while we were leaving the library. When she told me that, I had a feeling. Santa is Aoi? Akane Kurashiki, June's brother? There's still a lot we don't know. I mean, like a lot. But there is one thing I think we can say we know. What's that? The body we found in the shower room. It had to be Nijisaki, dressed up to look like Snake. What? Come on, man, what kind of detective are you? You didn't figure that out already? Hey, go easy on me, man. I just got my memory back, all right? Cut me some slack. Well, if he is, the 3 murders make sense then, don't they? Yeah, that's right. Murder. Kubota blew himself up, but that was murder too. So why did these murders take place? If Junpei is correct, and the body in the shower room was Nijisaki's, that means all of the people who were murdered were involved with the creation of the Nonary project. Szerintem magának akarja a pénzt, ezt a szart. Már a szar alatt Hongót értem. Junpei és June testvérek? Hát, melyik sarokba gorog fel az izgalomtól? Az se jobb, mint a Police Academy. Hát, mindjárt meg kell ölni a napot is, olyan izgalmas. Sok sikert! Ha kell, segítek a pályára állításban. Megoldjuk a csillagok királynőjével, tudod. Kubota, the person who conducted the actual experiments. Nijisaki, Hongo's assistant. Musashido, the man who financed the project. You mean this was all just revenge? Santa is Zero. He's getting revenge for the death of his sister. That's why he killed them. No, I don't think Santa actually murdered anyone. If I'm right, then it's not hard to figure out who the next victim's gonna be, is it? I'm pretty sure I don't have to tell you. Yes. Yep. Right. The next target will be Gentaro Hongo. The person who planned the Nonary project. In other words, Ace. Oh, What? What the hell's going on here? It must be 6 a.m. Our time is up. Shit! Come on, we need to get out of here. How? I'm betting this sucker opens the exit. azt hiszem, hogy jön a víz. Futás van. Come on, let's go. Azon én se tudok változtatni, hogy elárasztja a szoba a vizet. Hiába vagyok a csillagok királynője. Én a holdnak a mozgását befolyásolom, meg galaxisokat hozok létre, de a víznek a mozgása a Földön... Hát, főleg, hogyha egy ilyen experimenthez használjuk, már nem az én dolgom. Keycard Zero. A keycard with a zero in the middle of it. Zero. Zero. God damn it. God damn it. Zero's just screwing with us, isn't he? Talán. Na de itt azt mondtátok, hogy van egy ajtó. Menjünk. It's unlocked. We can go back to the library. Hurry up, we don't have time. Jó van. Gyertek már. Seek a way out again. Stopped. Gained all memories of escape in 1999. It would seem so, but we are yet to be out of Jó danger. kis achievement. You're right. Let's hurry. This exit needs the Uranus card too. Hey, Junpei. Yeah, I know.
All right, it's open. Let's go. Okay, Neptune Key, let's see if you work. Yes! I think it unlocked. It says incinerator. So this is the incinerator. This is the first time I've seen it from this side, but yeah, I think so. Nem hiszem, hogy ez az első alkalom, hogy innen láttad, hogyha már láttad a gyereket besétálni, aki Aoi volt, aki meggyászolja a saját testvérét, de mindegy, ez csak egy nitpicking. Then there ought to be a lever near the door. Yeah, right here. Pull that and the door should open. Got it. Let's go. Rossz előérzetem van. What the hell is going on? What's wrong? Are you okay? Jumpy, you came to get me. Of course I did. I made a promise. I'm so glad you're here. So glad. Hey, what happened to you? I'm fine. I just fainted. I wasn't feeling very good. I'm feeling a lot better now, though. Are you sure? Yes. I just need to rest a little longer. I'm sure I'll be fine. You shouldn't worry about me. Santa. Hey, where is it? Where's the gun? You hide it somewhere? I don't have it. I got sucker punched and they took the gun. What? Who took it? What? Isn't that obvious? I took the gun. Oh shit. Ez így van? PTSD jön. Már megint ugyanez a szitu? Már megint ugyanez a szitu. Just what the hell do you think you're doing, Ace? Or maybe I ought to say Gentaro Hongo, CEO of Cradle Pharmaceuticals? You have me at a disadvantage. And I don't like that. You know me, but I don't know you. Do you have any idea how much I've suffered? Can you even begin to understand my pain? The pain of prosopagnosia, right? Another irritating insect. And how do you know that? Good question. No matter. If you don't want to answer, it makes no difference to me. This is a waste of time anyway. It's time for me to go. First is 1. Give me your hand. 8. And with this, 9. The ninth man. Kubota's bracelet. I believe I've won this game. I've had quite a time playing with you. I must thank Zero, I suppose. Wait, what? Ace doesn't know who Zero is. What the hell are you planning, Santa? At any rate, this game ends now. I will escape, and the rest of you will have a slightly less pleasant ending. I suggest you enjoy your final moments. Meg a jó anyádat. Goodbye. Wait! What? Why isn't it opening? One more time. Now open! Uff. No! What is this? Why? Nem működik a részlet. That digital route should be 9! It has to be 9! Ja, hát igen, ami a bracelet nála van, az nem a 9-es. Ujjj. Then why? Why isn't it Ez a opening? 6-os. El is felejtettem. Ő nem tudott róla. Fú. No! Oh, that was close. Too close. Thank you, Seven. Vegyétek már el tőle a fegyvert. Just one punch ain't enough for this piece of shit. After what he did 9 years ago, I ought to rip him to pieces. But if a suspect can't talk, they ain't much good. Once he's locked up in a cell, we're gonna have a little chat. 9 years ago? Then you must be... Rövid szállat, az is lehet. Az ő agyában egész biztos rövid szállat van. Yeah, you finally figured it out, dumbass.
Ace, you killed Kubota, Nijisaki, and Musashido, didn't you? Wait, Nijisaki? Oh, right. You don't know yet. All right. We'll just go through them in order then. Let's start off with Kubota. You talked to Kubota and managed to convince him to go into door 5 alone. You killed him without making it look like you killed him. The way I figure it, you had 4 motives. 1. In the nonary game, the number 9 is dangerous. Whoever had the 9 bracelet could join whatever team they wanted. Adding 9 to any number doesn't change the digital root. Which means that number 9 could do whatever they wanted. You wanted to remove that threat as soon as possible. 2. You wanted the number 9 bracelet for yourself, so that you could make use of its power. In fact, you did use it in the murder of Nijisaki. 3. Even if his number hadn't been 9, Kubota was a problem. He knew your past. He knew what had happened 9 years before. You needed to silence him before he told anyone. 4. But last, and perhaps the most disturbing, you used Kubota as a test. You wanted to know how serious this nonary game was. Was it truly life or death, or simply a harmless prank? You convinced him to break the rules so you could see what would happen. That was why you killed Kubota. But he was only the first. Next was Nijisaki. While everyone was off looking for the missing parts for the Reds, you ran into Nijisaki near the big hospital room. However, because of your prosopagnosia, you didn't realize he was Nijisaki. Chiefly because, when you met him, he was dressed like Snake. That was why you thought Nijisaki was Snake. No, that's not... That was Nijisaki? Why? How did... I'll get to that. Anyway, you thought he was Snake. Snake was one of the kids in your experiment 9 years ago. You remembered him because he was the blind kid. But his presence made you think. Snake was one of my subjects 9 years ago. He probably hates me. But if that's true, why isn't he saying anything? Is he keeping quiet because he can't see? Or perhaps he's working with Zero to get revenge on me. Whatever the reason, anyone who knows my past is a threat. Before he tries anything, I need to get rid of him. No gyerkőcök. Azt mondanám, hogy mielőtt tovább folytatjuk a csodálatos szembesítést ésszel, tartok egy rövid szünetet, mert ettől a stream nem fog leállni, hanem forog tovább. Viszont... Itt hagyom nektek ezt a csodálatos képernyőt, amíg hozok magamnak egy kávét, mert ehhez úgy érzem, hogy kelleni fog. Megtartok egy Shaolin meetinget, ami nálam nem Shaolin meeting lesz, hanem az, hogy beugrok egy fekete lyukba, és mindjárt jövök. Na, úgyhogy fél pillanat, utána fogok válaszolni arra a kérdésre, ami a chatem van. Hamarosan jövök. Addig, ha lehet, ne gyújtsátok fel a chatet. Thanks.
Na, itt is vagyok. Azt mondja. Ha Ace átadta magát a Niji-sanji... Ja, kijelentő mondat volt. Ace átadta magát a Niji-sanji érzésnek, akire nincs szükségünk, megszabadulunk tőle. Ez egy erős kritika, nem gondolod? That was when you decided you had to kill him. The murder weapon was Kubota's bracelet. You just waved it over the red. Verified your own number and then grabbed Nijisaki's arm and forced it over the scanner panel. Then, when the door opened, you kicked him in. 9 seconds later, the door closed. And then 81 seconds passed. And poor Nijisaki was dead. And you mean to say Snake is still alive? Sorry to disappoint you, but I'm as good as new. Thank you for killing the wrong man, but I can't say I like knowing that you wanted me dead. Amúgy miközben itt tárgyalunk Készről, nem akar valaki belelőni a lábába, hogy mozgásképtelenné tegye? Már nem azért, csak a józanész beszél belőle. Although, to be honest, even if you hadn't tried to kill me, I would still hate you very much. Well, I wouldn't blame you. Last but not least, let's talk about Musashido's death. When Clover and I were investigating the chart room, you came over to talk to me. Do you remember what you said? Oh, a pocket watch. Might I take a look at it? I handed it to you, and you left the room. You had been in charge of the Nonary project. Of course you would have known the solution to every puzzle, which would mean that you also knew how to get out of the wheelhouse. All you had to do was place the watch in the indentation on the door to unlock it. With the door open, you could enter the captain's quarters. Musashido was there. Conveniently placed next to him was an axe that practically begged you to kill him with it. You picked up that axe and buried the blade deep in the other man's chest. Oof. One blow was all it took. And then you returned to the chart room as if nothing had happened. There was something I wanted to speak with you about, Junpei. Could you come with me for a moment? I had no reason to say no, so I followed you to the wheelhouse. When we stepped inside, remember how you slipped your hand into my vest? You pulled out a piece of paper, the one I used to cheat during the vote. But that wasn't really what you were after. Your true purpose had been to slip the watch into my pocket. It wasn't a very good plan. Had way too many holes, and someone saying the wrong thing could have brought it all down around you. You must have been desperate. But what made you willing to risk it all to do it? Ace. Musashido's murder is the only one I don't understand. You obviously did it. But why? Because of this. What's with the paper? Just read it. Let's see. Number 1. There are 2 ways you might survive this ordeal. The first is to win the Nonary game. The second is for you to confess your sins of 9 years past. I have prepared a camera in the captain's quarters. The images captured by that camera will be streamed through a satellite and distributed across the world. Simply look into the camera and repent. Once you have confessed everything, I will release you from this ship. To make your confession more credible, I have left you a witness in the captain's quarters. Perhaps he will confess with you. The decision is yours. Do as you please. Az azért érdekes. Mert a Captain's Quarters-ben tényleg csak egy hulla volt, amikor mi mentünk oda Cloverre. Meg aztán Sevennel. Szóval...
Vajon ez ilyen szimbolikus értelembe vett dolog? 0. Oh, 0. When I awoke in that room on D-Deck, I found that in my pocket. That was why I chose door 1 when we voted. If I went through that door, I knew I could get to the captain's quarters. As you said, I knew how to enter the wheelhouse. My plan was to find the pocket watch before anyone else. If I could, then my alibi would be set. At least, that was the plan. Unfortunately for me, you got to it first. That sleight of hand was the best I could manage on short notice. You meant to kill him from the beginning then? Musashido, I mean. I only knew Musashido was the witness after I reached the captain's quarters. I asked him, and he answered. He seemed groggy. Perhaps he had only just awoken from sedation. I suppose Nijisaki was in much the same state. He seemed confused and disoriented when I encountered him. Egyébként ez az én agyam műve is, de mindig amikor a Nijisakit olvasom, akkor fejben összekeverem a Nijisanchival, pedig amúgy nem akarom. Illetve az egész Nijisanchi ellen vagyok. Nem nyíltan, hogy fú, de fós, de hogy bedobjak egy témát közösbe. Az tényleg nekem se kóser, amikor a fő megélhetésed az, hogy igazából streamelsz, és ha nem felelsz meg egy adott felállított standardnak, akkor így megszabadulnak tőled, és a karakteredet is bebúrják. És akkor így se hírnév, se karakter, igazából senki vagy utána. És lehet ezzel kinyitottam most Pandora szelencét, és elnézést, hogyha azt teszem. Nem értek egyet én se ezzel a fajta megoldással, hogy ekköré egy cég épül ki, hogy a cég az tényleg így cégként viselkedve eltipor másokat, szóval, hogy szerintem magának a VTuberségnek most tök mindegy, hogy PNG tuberként csinálom, vagy van esetleg, nem tudom, 2D-be vagy 3D-be összetákolt modellem, én azt úgymond tényleg élvezetből akarom csinálni, meg szóval hogy átadni nem csak egy karakter, de valahol úgymond magamat is, mint embert, szóval, hogy nem ez lenne alapvetően a célja, és ez így önmagában nem tud fennmaradni a világban, szóval csak ezen gondolkodom. Mert elgondolkodtatott az, amit a Tancsona mondott, vagy hát írt. To discard someone like trash, I mean, that's just, I don't know, heart-wrenching. Nah. But yes, you are correct. I intended to kill him from the beginning, even though I didn't know who he was. I proceeded to the captain's quarters in order to remove this so-called witness. Ace, you figured it out, haven't you? You were being manipulated. Bemanipulálhatták volna? Yes, so it would seem. Végül is. I was little more than a puppet, in many ways. Everywhere I went, everything was already prepared. The Reds in the large hospital room were dismantled. Nijisaki was dressed like Snake. There was an axe in the captain's quarters. Musashido was delirious from the anesthetic, so he couldn't fight back.
Nijisaki as well. In retrospect, I can't understand how I could have fallen into such a simple trap. But yes, this was a trap. Semmi gond, főleg úgy, hogy én még jelentkeztem is oda, és vannak belső infók, amiket nem mondhatok el, de igen, Mr. 3 csillag lejtmenetben van. Figyelj! Én erre mindig azt mondom, már hogy arra a részre, hogy vannak olyan információk, amit nem mondhatsz el, hogy sejthető, de hogy nem baj. Sőt, én kifejezetten kérem is, hogy olyat osztatok csak meg, ami nem csak, hogy nektek komfortos, de semmi szabállyal se ütközik, mert őszintén, nagyon korrektül kifejtve, nem hiányzik, hogy a Niji-sanji megbasszol minket azért, mert elhangzik olyan info, amit esetleg nem kellene megosztani. Most nyilván tárgyilagosan nézem, és direkt túlzok, hogy értsétek. Úgyhogy annyit osztasz meg, amennyit szeretnél, én hálás vagyok, hogy hozzászólsz a témához. Sőt, viszed te is a beszélgetést, és így kétirányú elválik, ergo játék közben ugye tudok valakivel még beszélni is, meg akár megismerni az ő gondolkodását, vagy véleményét, és nekem ez az eszmecsere, ez az action számít. Ez nem túlzás, elővesznek érte, ha megsérted a titoktartást, ez így van. Úgyhogy tényleg semmi gond? Jól teszed, hogy nem beszélsz róla, kérlek, meg bárkit nyomatékosan, ha bármilyen titoktartással kapcsolatos dolga van. Nem kell szóvá tennie, megemlítenie se, hogy van ilyen, csak nyugodtan hagyja ki azt a részt, ami nem releváns a mondandójából, és azt írja be chatre tényleg, ami neki úgymond szabad mondania, ami komfortos, ami az ő véleménye. Ez titeket is véd, mert nem mentek szembe az adott cégnek az irányelvével, se nem szegtek törvényt a titoktartással, illetve nekünk se adjátok fel a leckét, hogy ne adj Isten, nem szemétségből, de a mihez tartás véget ki kelljen moderálni esetleg azt, ami nem a chatre való. Úgyhogy, hát röviden szólva, amúgy a Niji-sanji az tényleg light menetben van most, ugye direkt a céget a cég néven nevezve, és nem csodálom, hogy ível lefele, hát most nem is akarok szembeszállni egy egész céggel, csak az emberi aspektusánál szigorúan maradni, hogy az, hogy befogadnak téged idézőjelbe, adnak egy karaktert, megcsinálják, és szóval adnak neked egy terepet, hogy tessék, itt az új te, próbálgasd a szárnyaidat, maga az ötlet egyébként nem lenne rossz. Csak tényleg, amikor olyan szinten robotoknak nézik az embert, hogy biztos vannak adott szempontok, amiben bele se érdemes menni, hogy mi lehet, elvárások, hogy megfeleljenek ki, azok biztos olyanok, hogy emberileg nem vagy nehezen teljesíthetők, mint a legtöbb cég esetében. Én ezt nagyon diplomatikusan és tárgyilagosan így látom. Én például nem kelnék hajnalban azért, hogy itt legyek. Nem hajt az a fajta megfelelési kényszer, és tényleg nagyon hálás is vagyok, hogy ugye az Okami Show az egy ilyen független kis csoport, vagy baráti társaság, így is mondhatjuk, ahol mi tényleg arra törekszünk, hogy olyan contentet adjunk, ami azért tényleg úgy szórakoztat, ami egy ilyen kis safe place valahol, ahol tényleg a személyiségünkért nézhettek, meg lehettek velünk, és nem azért, mert mi tényleg ezt így kényszerből csinálnánk. Szóval mindig az a természetesség volt az, amire inkább rámentünk, meg ugye talán az is sugal valamit, hogy nem a nézőszám miatt csináljuk, szóval most ketten néztek, akkor ketten néztek, érted? Az egy szám. És nyilván örülünk neki, de hogy soha nem a számot fogjuk nézni.
Azt szabad mondanom, erősen nem szeretjük egymást két-három emberen kívül, bocs, nem tudok olvasni. Egyébként az ilyen, hogy van egy-két ember nyilván, akivel ugye az ember úgy szimpatizál, úgy jóba van, de hát azon kívül elég nagy tud lenni ez a fajta széthúzás. Szóval mondjuk, hogy ha te tényleg egy ilyen kis... most direkt csak általánosítok, hogyha valaki tényleg csak egy ilyen barátkozósabb, bratyizósabb ember, azt én biztos vagyok benne, hogy lelkileg szétdarálja egy ilyen cég, megeszi reggelire, és ott hagyja a vízben halként húzkálni a továbbiakban. Szóval nekem így ez a véleményem, és nem tudok többet hozzászólni. Nem tudom, hogy ti igen, vagy akartuk-e hozzá lehet szólni kulturáltan, de titkokat, főleg cégeseket tényleg ne osztatok meg, ne adjatok ki. It was Zero's trap, and I fell for it, hook, line, and sinker. I did everything he wanted me to do. Yeah. By manipulating you, Zero was able to kill 3 people and keep the blood off his own hands. All of this was revenge for what happened 9 years ago. That's why this nonary game happened. Am I right? Santa? Huh? What the hell are you talking about? I don't know any... Ain't no point trying to play dumb anymore, Santa. Actually, I guess I should call you Aoi Kurashiki, huh? My memory came back to me, kid. You're Aoi Kurashiki. No doubt about it. Amit nem értek, hogy a japánoknál elvileg ugyanaz a név sorrend van, mint a magyaroknál, hogy a vezetéknév jön előre, és a keresztnév utána. És nemzetenként változik ezek szerint, hogy hogyan tekintenek a japán név sorrendre? Mert ez nekem csak egy ilyen nitpicking, de én például ezért fordítom meg, és nem azt mondom, hogy Aoi Kurashiki, hanem az, hogy Kurashiki Aoi. Mert nekem így jön természetesen, meg elvileg ez a standard Japánban is. Aztán javítsatok ki, ha tévedek. Nagyon sok helyen látom amúgy felcserélve így a neveket. Nyelvenként változik, az szép. Mondjuk érthető, van benne logika. És nem vizsgáltam meg, így csak feltűnt, és nekem ez ilyen furcsa. Never thought I'd be back in this room talking to you. But hey, I guess this was all part of your plan, right? After all, the person who planned the nonary game this time around was Zero. And Zero's you. Looks like you really do have your memories back, huh? Well, I guess there's no point in hiding it then, huh? Yeah, you got me. I'm Aoi Kurashiki. I was one of the kids in the nonary game 9 years ago. I made it out. So did Snake over there. But there's one thing... No, I guess there's 2 things you got wrong. Number 1, I ain't Zero. What? Wait, what? Sure, I was helping Zero out, but I'm really more of an assistant, like a secretary. But an assistant's only an assistant. I didn't come up with all this. All I did was follow Zero's orders. Then, if you're not Zero, who is? Calm down there, Junpei. Didn't I say 2 things? Mm-hmm. You made one more mistake. Junpei, you just said... all of this was revenge for what happened 9 years ago. That's why this nonary game happened. But that's not it. Revenge isn't the only purpose.
There's another reason you guys were playing the nonary game. To save someone. Save someone. Save someone? Tehát csak segédgonosz. Yeah. Ezt én is fordíthatnám így. Igazából a videót nem nagyon tudnak elkapni. Poromat nyeli a Niji-sanji. Szóval lánc rajtam nem maradt. Szóval olyan erővel törtem ki a Niji-sanji épület tetejét, hogy most foltozzák. Az igen. Ennek amúgy örülök, mert hát azért nem egy magánemberként cég ellen bármibe is menni picit nehézkes. Ezt megemlítettem, nem is szeretnék egyébként, ha ezt nagyon kommentárt. De... Szóval annyit tudok mondani, hogy örülök neki. Meg... ettől függően, amit talán így egyénhez szólva meg tudok említeni, és tökre támogatok egyébként. Az ugye az, hogy mondtad, hogy még régebben, hogy amúgy elkezdtél streamelni. És ez szerintem egyébként tök jó dolog. Főleg, hogyha amúgy magadért csinálod. Én legalábbis arra jöttem rá. Vagy ha tényleg vannak így haverjaid, akikkel azt mondjátok, hogy mi most egy csapat vagyunk, beszéljük meg kinek mi a műfaja, mi áll neki kézre, mit fog csinálni. És ez szerintem így kell, vagy így lenne természetes legalábbis. Na. De ki az, akit meg kell mentenünk? Right. You were brought here to help my sister. Ó, a tesóját? To save Akane. Mi van? What the hell are you talking about? Akane Kurashiki died 9 years ago in this room. I was there. I saw... What? What the hell? Where is she? Where's Akane Kurashiki? Oh, my head! My head, it feels like it's gonna pop. Seven! What the hell is going on? I don't know. I just... Oh! I swear to God, my head feels like it's about to explode! What was the Nonary Project? I'm sure you know already, but I'll tell you one more time. It was a project designed to test a particular phenomenon. And what was that phenomenon? For two organisms to communicate with one another in the absence of physical contact. The morphogenetic field theory. Engem ez az érdekes, hogy hirtelen elmentünk egy logikus következtetésből, ami az volt, hogy Santa egyenlő Zero, abban az irányba, hogy ő nem Zero, és meg kell menteni a testvérét, aki Akane. Valahogy fura is volt, vagy fura nekem az a részlet, hogyha meghalt a tesója, akkor ki a fene az, akit elrabolt, és szintén Akane névre hallgat. Could human beings use these invisible fields to exchange information? That was what this experiment was conducted to determine. There were two separate locations. One was the Gigantic, and the other was a building in Nevada called Building Q. The 9 children trapped in Building Q were faced with numerous puzzles, copies of identical ones on the Gigantic. They were told to send their answers into the morphic field set and transmit them to their brothers and sisters on the Gigantic. The transmitters were put in Building Q, and the receivers were put on the Gigantic. Each sibling pair was supposed to be split up, but there was a mistake. Akane was a transmitter. She should have been in Building Q. However, for some reason, she was placed on the Gigantic with the receivers, like me. Perhaps she was mistaken for someone who was supposed to be in Group A. Whatever the case, Akane ended up on the Gigantic. I think I've told you enough. You get it, don't you? Building Q. Quantum. Aha. Így most már értem. És most jöhet a Quantum Break. Amúgy nem akarunk ilyen kvantum vigyuszokat gyűjteni. Aj, bocs, ez egy másik játék.
Ja, ez csak egy meme. A csávó a kvantumragasztó... Jaj. A kvantumragasztó, na jó van. Santa, te világ térképre milyen anyagot öntöttél ki? Egy világ térképen Hondurastól Vietnámig. Az, amit itt mondasz, hát valami hátas állat vagy. Szerintem egy érdekes állat Santa így az emberiség fajának. Nagyon nem tudom hova tenni, miket magyaráz. Na, majd meglátjuk, hogy mi lesz végebből. Egyébként, ha nézem a flowchartot, akkor egyre inkább közeledünk a végéhez. I'm pretty sure you know where this is going, Junpei. Még lassan megy, de egyszer biztos. Where what is going? Meg lesz ez. Don't play dumb. You know things you shouldn't. Things you couldn't. How did you know Ace had prosopagnosia? How did you know why Ace wanted to kill Kubota and how Nijisaki was killed? Were you surprised when you found out Ace was Hongo? And what about the coffin Snake was trapped in? How the hell did you open it? Well, that's... Magától váltott át így a játék, nem nyomtam meg semmit, tegyük hozzá. Amúgy kösz, hogy megmagyaráztad, hogy ez egy meme, ezt így megértem. Na, he knew because I knew. Junpei was receiving information that I sent to him through the morphic field set. It's simple. Really. How do I know the alternative futures then? Imagine a river that splits in two, like an upside down Y. The river flows from the top to the bottom, from a single stream into two branches. It only flows in one direction. It can never flow backward. Information is the same way. It moves from the past to the future, but never flows backwards. That's why people at the river's source in the past will never know about those downstream in the future. Aha, ezt még egyszer elolvastam. That's why people at the river's source in the past will never know about those downstream in the future. But the people downstream will never know about one another either. Information only flows along the path of the river. But I am different. I can manipulate the morphic field set to pluck knowledge from the future. I know what happens on either fork of the river, even though the people on either fork know nothing about one another. Now, who am I? I am the 9th letter of the alphabet. But I am also 0. Now that's not true, I'm not really 0. Not yet. Perhaps you could say I am less than 0. 0 is my future. In 9 years, I will be 0. June. No, Akane. Where did you go? Santa! Vice Glover. Oh shit. Freeze. Santa's got the gun. Itt konkrétan nincs szinkron hang se. Szóval ezt tényleg csak így végig kattintom. Mielőtt találmennék az actionben. Amúgy van egy olyan elmélet, mi szerint folyik visszafelé is. Van ezt felírom, jó? El fogom felejteni, ha nem teszem. Itt van egy cetli. Itt van egy toll.
azzal a motivációval, hogy be cool. Azt mondja, hogy one electron universe theory. Oké, ebből már meg lesz, köszi. Egyébként nem tudom, valahonnan ismerős. Aztán lehet, hogy csak azért, mert ilyeneken gondolkodom általában. Már nem általában, de mondhatjuk, hogy ez az általános ilyen abszurd dolgokon. Mert oké, hogy azt mondom mindig, hogy az idő az lineáris, és hogy egyenesen halad past to future. De közben meg akkor miért hisznek egyes emberek az előző életekben, és miért tudja valaki tényleg úgy valóságosan átadni azt, amit érzett, vagy megélt? Érted, mire gondolok? Eddig azt hittem, értem a dolgot, most már nem. Fekete lyuk témában jött egyszer fel. Na, Bunyip, mi az a része, amit nem értesz a játéknak, már ha a játékhoz kötődik? Tedd fel a kérdést nyugodtan. Összefoglalom szívesen, hogy mi történt. Ha nem szeretnéd, akkor nem. Mert ez egy elég érdekes szín, szerintem, amire most betértél. Ugye itt eléggé le van foglalva most Ace. És még szépen fogalmazok. Guess he picked it up when we weren't watching. Looks like he's turned the tables on Ace, though wonder how he likes having a gun to his head. Get up. Sure isn't about to take that gun off him for a minute, is he? Ace isn't putting up any kind of fight. I mean, I don't think I would either, but he just looks drained. I guess he's going for the door, huh? He doesn't need to verify to go through that door, but... Hey, what's your plan, Santa? What are you doing? He can't get through any numbered doors with just 2 people. What the hell is he thinking? Didn't I tell you? I'm Santa Claus. It's time for me to go make a wish come true. That's it? That's all he's gonna give us? What the hell does that even mean? Shit, they are out. Az utolsó dolog, ami elhangzott, és nem értem, hogy ki Zero, és miért lesz 9 év múlva Junpeiből. Azt nem fejti ki a játék. Vége szakad ez a filozofálás, és utána rájtövője a váltás az az, hogy ugye Santa elveszi ezt a revolvert, vagy megszerzi, és akkor így Ace fejéhez tartja. Szia, Amcsi! Köszönjük, Santa, most már hazamehetsz. Ja igen, olvasom, azt hittem, értem a dolgot, most már nem foglald össze, please. Jó, összefoglalom, mielőtt tovább haladunk. Az a szitu... jó, engedd minket visszagörgetni, hála a jó Istennek. Itt kicsit nekem is ugye vissza kell görgetnem, mert ez a rész azért ugye tömény. Szóval ugye... Az a rész talán még simán megvan, amikor ugye a Santa azt mondta, hogy mennyire tévedünk. Mert hogy ő nem Zero. Illetve megvádoltuk Santát azzal, hogy ugye csak azért csinálta Santa ezt az egész nonari gémet, mert hogy ő Zero, és bosszúból csinálta ezt az egész nonari gémet, hogy bosszút álljon az eredeti 9 évvel ezelőtt történt nonari gémben történtekért, ahol elvileg az ő húga meghalt.
A játékban ugyanis azok lettek úgymond megölve, kivégezve, akik az eredeti 9 évvel ezelőtt történt Nonary Game-nek a kieszelői, meg pénzbeli szponzorai, stb. Voltak. Ebből ugye jelenleg, aki még megmaradt, életben maradt, az Ace. Vagy igazából Hongo. Ugye a Santa az kijavított minket, hogy ő nem Zero, illetve az egyetlen, vagy pontosabban a másikok Santánál nem csak a bosszú volt, amiért ezt a játékot itt a Giganticon végigvittük, hanem az, hogy megmentsünk valakit, aki az ő kis húga, Akane. És ugye kiakadt mindenki, hogy a húga az elvileg életben maradt. Aztán most ott tartunk, hogy konkrétan a Akane az meglépett, eltűnt valahol. Nem tudjuk, hogy hol van. Elég vettük le róla a szemünket, de már nincs itt a helyén velünk. Ja, valami van. Az még nem került kifejtésre, hogy mi. Aztán jött ez a filozofálás, hogy az információ az miként terjed a morphogenetic fielden belül. A játék logikája szerint az információ az olyan szinten egyirányú, mint egy folyó, ami nem tud ugye visszafele folyni, mert hogy ez fizikai képtelenség, hanem csak egy irányba tud folyni, viszont több elágazásba is belefolyhat. És miután ezt letisztázta a játék, átváltott abba a narratívába, hogy én magam vagyok az idő, vagy hát ezt így nem mondta ki, de valami olyasmi volt. But the people downstream will never know about one another either. Information only flows along the path of the river. But I am different. I can manipulate the morphic field set to pluck knowledge from the future. I know what happens on either fork of the river, even though the people on either fork know nothing about one another. Tehát ő azt mondja, hogy én tudom manipulálni a morfik mezőt, ezt a morfikus mezőt, és tudást gyűjteni a jövőből. És tudom, hogy a folyó melyik oldalán mi történik, viszont az emberek nem fognak semmit tudni egymásról. Now, who am I? I am the 9th letter of the alphabet. But I am also Zero. Now that's not true. I'm not really Zero. Not yet. Perhaps you could say I am less than Zero. Tehát Csúszkának abban igaza van, hogy Zero az elvileg olyan, mint mi. Mi is ezt tettük. Előre mentünk a jövőbe, majd választottunk másik ágat. Végigmentünk azon, és így kerestünk a számunkra megfelelő véget. Tehát akkor végül is TLDR, mi olyasmik vagyunk, mint Zero, de nem vagyunk Zero, hanem olyan emberkék vagyunk, akik tudnak utazni a különböző idősíkok közt, és keresztük a számunkra megfelelő véget, ahol kb. Mindenki jól jön ki. És szerintem Zero az nem egy konkrét személy, ez a teóriám, hanem Zero az maga az idő, mivel az idő az abszolút, és az abszolút az pedig a nulla. Santa, én magam vagyok az idő, táncsona. Én meg vagyok a magam. Nem leszólni akarlak, de azért van egy olyan szar szóviccem. Ugye van a japán naglegény, akinek az a neve, hogy maradok a magam ura.
Hogyha ez leesik neked táncson, akkor már jó helyen jársz. És bocsánat. Nincs mit. Ezt kellett a csuszi is, mert ezt összefoglalni kicsit tömény, de így akkor rendben vagyunk. És most tartunk ott, hogy Santa és az le akar lécelni ésszel, mi pedig itt vagyunk Sevennel, Lotusszal, Akane az valahol kóricán, nem tudjuk, hogy hol van. Pont újra kellett indítanom a gépet, mert kifagyott a Red Alert 2. Ó. Amikor elhangzottak ezek az infók, hát az érthető. Semmi baj. Megesik. Na, hát akkor visszük tovább, és úgy érzem, hogy jönni fog még itt egy action. Sőt, több action. And now the gate's shut. Looks like the rest of us are stuck in here. They are all looking at me. At least Seven's headache is gone. He seems to be alright. Well, I guess there's no harm in trying. Let's see if this door still opens. Damn. Well, it looks like this door isn't opening anytime soon. You mean we're trapped? Yuri is master. Must go to Yuri. Ez mi a jó Isten? Ez a Yuris idézet. So it would seem. What the hell is Santa trying to do? Oh my gosh! Oh my gosh, what? Have you considered where we are? There can really only be one thing Santa would do now. Mm-hmm. No, you can't be serious. Red Alert 2, ami kifagyott szer bunyipnál. Ajjaj, így már értem, thank you. Yuri, yeah boy. Oh, but he's... Shit, we gotta do something. Maybe we can still get out through door 9. There's the rats. Yeah, alright, we can do this. I just gotta... No, it's not gonna work, there's no way. The 5 of us can't open this door. Ugye itt szerintem a narratíva direkt hagy ki, úgyhogy mindjárt felolvasom, csak iszok még. Szóval a 6-os számot, aki eredetleg a izéke volt, June, azt már nem is számoljam úgy bele. De a lényeg, hogy a digitál rútunk az 8-ra jön ki, és meg kéne egyezni az ajtó értékével ahhoz, hogy át tudjunk menni. Szóval ehhez kéne mondjuk ész, de ész az nincs velünk. Is there any combinations that will work? Junpei, can I borrow your pen and notebook? Sure, why not? I don't think I'm going to need them ever again. Well, she certainly looks purposeful. Looks like she's writing equations, a lot of them. Oh man, she doesn't look very happy. What? Hey, no! No need to be ripping pages out like that. What the hell are you doing, Clover? Give me that! Alright, at least Seven's got it away from her. Maybe now I can get a look at what she was writing. Let's see. What? And there's no other way? Hogyha 8-as kihagyjuk, de a 8-as az Lotus. Szóval Clover azért nem boldog, mert levezette az összes lehetőséget, és úgy tűnik, hogy Lotus hátra kell hagynunk a képletből, hogy a digital routunk 9 legyen, és át tudjunk menni az ajtón. Annyi szám van itt a gameben, már ki tudom rakni a fax számok.
Looks like she would figure it out though. Man, this is just too cruel. It's okay. Go. Lotus. Come on, you know we can't do that. Oh, don't give me that. I'm sure you'd love to get rid of me. God damn it, you idiot! Whoa, where the hell did that come from? Looks like she expected that about as much as I did. Without... if you're not... Look, it'd be bad, alright? For a cup. He sure doesn't have much confidence. Bad? Yeah. If there weren't assholes like you around, I'd be out of a job. Uh-huh. Look, I'm just not leaving you behind, alright? End of story. 7. He's right. I'm not leaving you either. Me too. You didn't honestly think I'd abandon you, did you? You're all idiots. Act as though as you want, Lotus. We can all see you're about to cry. That being said, however, I doubt we would be able to open the door anyway, even if we were to leave Lotus behind. Huh? I trust you remember what happened to Ace? I couldn't, see exactly what happened, but... Nice pun. I was able to guess what he was attempting to do earlier, at the Red. Oh, yeah. No! What is this? Why? The digital route should be 9! It has to be 9! Then why? Why isn't it opening? Just to see, why don't we give it a shot? Give it a shot. Yes, that is what I said. You were right. It ain't opening. But it did open 9 years ago. The digital route was 9 then, I'm sure of it. You think maybe they changed the settings? Perhaps. Shit. If we can't get through the door, we can't get out. The walls are way too high. There's no way in hell we could get to that hole 7 poked out of 9 years ago. All we can do is stand here and stare at this door with a 9 on it. I guess this is it. This is the end. I was watching. Feje lefelé van bent az ajtó és 6-os kell. Hello, hello. József, köszi szépen, hogy bekövettél minket, nagyon drága vagy. Továbbá üdvít. Remélem jól fogod érezni magad nálunk. Nem, én nem veszem komolyan, ne aggódj. Hát ezt nem hiszem el, menjünk már, fáj tőle a hátam, akarnánk megmenteni. A világ még nem áll készen. Hát, szerintem erre a játékra sehogy nem áll még készen a világ, nem azért. Na, de jön ez az isteni megszólalás, megint ez az isteni narratíva szól a játékból. I was watching. I had watched everything that was reflected in his eyes. Akane Vision. Mi a fasz? Kaptunk egy Akane Vision. Itt tudok váltogatni? Nem enged. De érdekes, ezt most veszem csak észre. Na. I was listening. Every sound that vibrated in his eardrums I heard. Smell, taste, touch. I felt everything he felt. I knew everything about him. What he was thinking, what he was feeling, what he was sensing. All of his feelings and worries and fears became mine. My mind, my consciousness was inside him. Through the morphic field set, we were resonant and we were as one.
I was him, and at the same time I was an observer. It started with a tremendous noise like a clap of thunder. That was approximately 9 hours ago. A bomb had gone off on the ship we were on. That was when my resonance with him began. My resonant event melted into him, and we became one inside of Junpei. Oh, ennek az elég perc. Oh, hello Drew! Nem baj, ez sem baj, vissza tudod majd nézni YouTube-on is, hogyha érdekel. Én mondjuk Lotusra gondoltam, de igaz, ránk nem áll készen a világ. Ez így van? Ugye? Nem elég perverz most az a játék, pedig amúgy actually nem akar az lenni, de mégis. Somehow, I found myself in Junpei's mind 9 years in the future. But I didn't lose myself. I was living in 2 realities at once. One was the present and the other was the future. Perhaps you can think of it as 2 movies showing on the same screen at the same time. Eventually, it becomes difficult to separate them and determine which movie is which. However, if I concentrated, I was able to focus on one or the other. That was why I was able to grasp what was happening in front of me. Come on, over here! Ezek a gyerekek 9 évvel ezelőttről. That was my brother Aoi. He was yelling. I followed him. Around me were 7 other children. They all looked like they were about my age. Come on, hurry up! We ran down a long straight hallway and burst into the large hospital room. Japán, ez ilyen. Everyone was arguing. 2 of the boys got in a fist fight. The girl watching them began to cry. I wanna go home, she cried. I wanna go home. Another girl slapped the crying girl and glanced down at her. It has been 2 hours since the nonary game began. We were starting to fall apart, but just when all hope seemed lost, Light started talking. He was blind. 9 years later, we would call him Snake. Lightnak hívják, ez igen. Hello, everyone? Could you come over here for a moment? Ő nem egyik gyereke Lotusnak? Aztán fene tudja. Lol, lehet csak teorizálok. Japán az ilyen volt, ilyen lesz. Hát mi? Sajnos ezen nem tudunk segíteni, Tancsana. Még a csillagok se tudnak neked ilyen kérést teljesíteni. He was older than most of us and his voice had authority and dignity. The fights died down and we gathered around him. I have a little sister. She is very important to me. Right now, she is over in Building Q and is desperately trying to send information over to me. Her name is Clover, and today is her 9th birthday. Ó, hogy most lesz 9 éves? Az érdekes. Okay. As he spoke, he pulled something from his pocket. In his hand were 9 4-leaf flowers. I was going to give these to her as a birthday present. I was outside picking them when I was abducted. I'm sure I've already told you, but I am blind. For a man who can't see, collecting 9 of a very specific plant is, well, it is difficult. But my sister means a great deal to me, and I hope that these would show her how much I cared for her. Since it's her 9th birthday, I thought 9 4-leaf clovers would be appropriate. Every one of you has a brother or a sister in Building Q with Clover. For their sake, we have to survive. We have to get off this ship.
Do you understand? If we're going to do that, there are 3 things you have to remember. We need trust and love, and we have to have faith in one another. If we can take all 3 of those to heart, then I promise that good luck will come our way. Did you know that the leaves on the 4-leaf clover mean faith, trust, love, and luck? Those words are leaf words. So if you believe what I've told you, and you understand, then I want you each to have one of these. They're a promise between friends. He gave a clover to each of us. I took one too. Eventually, he was left with only a single 4-leaf clover. He had one last thing to say. Now don't ever forget, so long as you have that, we will always be connected. Do you understand? When he finished, the tension of only a few minutes before was gone. We were calm. After that, we ran around the ship for a while longer and opened several of the numbered doors until we finally found a door with the number 9 on it. In fact, there were 2 doors with 9 on them, and we found them in the chapel. We split into 2 groups and walked through the doors. Before long, we all found ourselves in a room with a ceiling that looked like an upside-down funnel. For some reason, this room had another number 9, but this time it was the only one. But if there was only one door, that meant only 5 people could escape. What are we gonna do? There aren't any other doors. We began to panic. Then, as if things had not gotten bad enough already, Warning. Warning. Emergency incineration command has been acknowledged. Automatic incineration will take place in 18 minutes. Amúgy most jöttem rá, hogy miért 18 perc, azért, mert ennek a digital route-ja 9. Ezek ilyen 9-el megállott emberek. Please evacuate the incinerator immediately. Repeat. Emergency incineration command has been acknowledged. What? What's happening? What did that thing say? That didn't sound good. My brother Aoi swallowed hard and answered. I think it means this room is gonna burn. Burn! The plaque on the door says incinerator, and that voice said that the incineration is about to start. And incinerate means to burn. No! Help me! Abject terror filled the room as everyone began to scream and cry. Ezt a szót felírom, mert nekem ez szókincsemhez hozzáad. Every pair of eyes were filled with despair. Then, high up on the wall, the door opened and a man appeared. He was a huge, frightening mountain of a man as large as a bear. 9 years later, we could call him 7. Don't worry, kids. I'm not your enemy. I'm one of the good guys. I'm a detective. I'm here to rescue you. The rest happened just like 7 had said it did. The 4 of us had stayed behind where... The 4 of us who had stayed behind were saved by 7. We crawled through the vent, away from the incinerator, and slid down into the hole. We came out of the other side of door 9. On the wall opposite the door was a set of double doors.
We went through those and began to run up the spiral stairs. As we ran, I led the way. Behind me were Nona, my brother, Aoi, Snake, and Seven. The other children, the ones who'd gone through door 9 before us, were up ahead. I could hear them cheering each other on. We ran and ran and ran. We leapt across as many stairs as we could and kept running. The stairs spiraled upward like a tornado. Eventually I pulled ahead of the rest. Perhaps Nona had slowed them down. I didn't want to lose them, so I slowed down as well. I didn't stop, but I glanced over my shoulder from time to time to see if they had caught up. That was when I realized... Oh no, where is it? Did I drop Jumpy's present? I knew I had it with me when we passed through the vent. Then had I dropped it as we slid out? I had to go back. I had to. But I know I couldn't tell the others. They would stop me, I was sure of that. I didn't stop to think, I simply moved. I ran to the central hall, the room that connected to all the other areas of the ship. I hid in the shadows, and moments later I felt a rush of wind as they ran past me up the staircase. I waited until they were out of sight and then I ran. I moved as quickly as I could, down and down and down. Finally, I reached the bottom deck. I ran into the hallway and looked around frantically. There it is! It was just where I thought it would be, sitting under the opening of the vent. I ran over and snatched it from the floor, but as I ran back towards the stairs and freedom, the door to the incinerator opened and a man stepped out. It was Hongo. Gentaro Hongo. 9 years later, we would call him Ace. Ah, how wonderful to see you decided to come back. His smile made my blood run cold. It looked mechanical, as if someone had simply pulled up the corners of his mouth. Come with me. We must continue the experiment. I shook my head, eyes wide. Slowly, I began to walk backwards. 1 step, 2 steps, 3 steps. Then I spun around and broke into a run. I felt Hongo's hand close over my left wrist. I said, come with me. There was an edge of insanity to his voice now. I pulled as hard as I could. No! Stop! Let go of me! Let go! I shook my body and flailed my arms, trying desperately to get Hongo to let go of me. But I was still only a child. I was no match for a man like Hongo. Stop struggling, goddammit! Do as I tell you! He heaved on my arm, trying to pull me into the incinerator. I screamed. Help me! Somebody help me! Then, suddenly, Akane! the door to the stairs flew open, and my brother Aoi burst out of it. Behind him came Seven and Snake. Akane! He cried my name again as he leaped toward Hongo. You came back! I cried out. But then, Ah! You're too late, idiot!
Hongo threw his full weight against my arm, pulling us both into the incinerator. The force of it threw me to the floor. I scrambled to my feet and looked toward the open number 9 door. Hongo stood between it and me, but behind him I could see my brother, his fists clenched. But those fists never reached Hongo. With the cold, heartless screech of metal on metal, the door slammed shut. Hongo glanced at me mechanically, his face registering that there was an object there, but not anything he would consider a human being. Then he turned away and walked to the red that sat next to the door. He reached into his pockets and removed 2 bracelets. He waved them both over the scanner panel. 2 asterisks appeared on the red. He checked the screen, then tossed the bracelets carelessly onto the floor. What was he doing? What was the point? He made no effort to explain himself, of course. He said nothing at all and walked past me as though I were nothing more than a road by the roadside. A few moments later, the 2 other doors slid shut as well. Faintly, I could hear someone pounding on the door behind me. I turned around and ran toward the door with the 9. Akane! Akane! Are you okay? I could hear a voice from the other side of the door. A worried, frightened voice. Help me! My throat was already raw, but I screamed as loud as I could. My voice echoed lonely around the empty room. What should I do? I think I'm trapped in here! Where's Hongo? He went out the other door! What? Then it started again. Warning. Warning. Emergency Incineration Command has been acknowledged. Incineration will begin in 18 minutes. Please evacuate the incinerator immediately. Holy shit. Ja, ez most Junpeinek a visionje. Man, I knew what it was gonna say, but that is one hell of a creepy voice. Szóval, hogy mi is történt? Hát elvileg, ugye, Akane egy transmitter. Szóval ő elvileg valaki, aki szimultán látta a múltat és a jövőt. És aki valahogy valamiért tudott Junpeinek a létezéséről, és még régen is őt kereste, és elvileg kettejüknek a tudása most úgymond egyesült Junpeibe, én azt vettem le, és jelenleg most Junpeiként vagyunk jelen a játékban, és az ő nézőpontjából gondolkodunk, ugyanis most az van, hogy megint itt állunk az incinerátornek, tehát a szemétégetőnek a kellős közepén, megint kiadott a gép egy riasztást, és nem sokára kigyullad a hely. És ha nem jutunk ki innen, akkor gyakorlatilag azzal véget ér a játék, hogy szénégünk, amit nem szeretnék. Egyébként megnézem, mennyi van még ebből? 4 szegmens. Oké. Okay. I knew it! It's starting. Santa started the incinerator. Fuck! Man, I never thought I'd hear that damn voice again after 9 years. What the hell? What the hell? What in God's name are you talking about? It's 9 years this and 9 years that, and when it's not 9 years something, then you're talking about some sort of fucking experiments. You aren't making any sense. I'm sorry, Lotus, but we really don't have time to explain it right now. I promise. I'll tell you everything once we get out of here. But... Incineration will begin in 17 minutes. You know what that means, right? Incinerate means burn.
What kind of idiot do you think I am? I know what incinerate means. Well, god damn it! Okay, fine. I won't ask anything else. Talk about whatever you want. But you have to do something for me. 7, figure this out. What? Why me? Just shut up and stop this thing! How the hell? There has to be some sort of emergency shut-off button. There isn't anything like that. How the hell do you know? Because I looked for it 9 years ago. Lotus isn't happy about that. Can't really blame her. Wait. The floor. It's moving. What else can I say about it? But... What the hell is that? What is that? What is that? Most Akanének a visionjébe váltottunk át. What else could I say? The floor opened and a machine rose up out of it. Mert gondolom most Junpei az egyébként pánikol, és valahogy megosztja Akane az információt, amit ő tapasztalt itt 9 évvel ezelőtt. És amit úgymond mi most látunk Akane perspektíváján keresztül, az a múlt, és amit Junpei nézőpontjában látunk, az pedig maga a jelen. Szóval most megnézzük, hogy Akane az hogyan oldott meg egy puzzle-t, gondolom én, és aztán megpróbáljuk ezt megoldani Junpei-jel. The floor opened and the machine rose up out of it. It looked like a computer. At least it kind of did. There was a monitor, a keyboard, and a cross-shaped device of some kind. Something about the machine scared me, but I forced myself to walk up to it. I was terrified. Tears poured down my face. I wiped them off even as more took their place and forced myself forward. Finally I reached it. I looked at the screen. It was blank. All I saw was my own frightened face staring back at me from the glass, drenched in tears. All I can see on this screen is a reflection of my own face. I'm looking kind of freaked out. I know I'm sweating like crazy, but seeing it kinda drives it home. Okay, just calm down. Everything's gonna be okay. Man, I wish that thing would just shut up. Incineration will begin 15 minutes. Alright, back to this thing. If it's only showing up now, then it's gotta be important. Én azért csinálok itt egy biztonsági mentést, jó? But what the hell am I supposed to do with it? Hey, move! Hey, we're all tense, lady. That doesn't mean you get to show people around. Okay, it's turned on. There's nothing on the screen, though. Oh, this is bad. This is really bad. If there's nothing on here, how are we supposed to do anything with it? Sure, I just push buttons. I'm sure that will... Well, at least it's on. It's on now. What's on the screen, though? What is this? What's up? It looks like some sort of puzzle. It's got a bunch of numbers and letters scattered across a 5x5 grid. Numbers range from 1 to 8. Do you think that if we solve this puzzle, the incinerator will stop? Yeah. Well, we can hope, right? Alright, puzzle, how do you work? Incineration will begin 13 minutes. Ez most tényleg időre fog menni? Rút alapján sok irányba nem tudsz menni. Nem, csak csekkoltam, hogy mennyi van még belőle. Ugye... Most az a terv, hogy tényleg így a full játékot úgymond kiviszem ebbe a streambe. Csak picikét nehéz. Ugye tényleg 13 percem van.
Akkor amúgy ez jó kis puzzle lesz. Vicces lesz. Nem baj, ez ilyen sajnos, cserébe ezt törít vagy 6 fajta módni ismered, ez biztos. Nem is azt mondom, hogy baj lenne, csak hogy nézegetem azért, hogy mennyi van még hátra. Nehogy az legyen, hogy esetleg tovább szaladjon az agyam itt a teóriákkal, az közben már rég vége a játéknak, érted? Na. My heart was pounding like it was about to explode. I stared at the puzzle on the screen. I was sure I had to solve it somehow. I had no idea how. My connection to Jumpy has been gone for a while. His mind was gone, I couldn't get any more information from him. I felt the seconds tick by as I stared at the screen, completely lost. Aha, tehát ez azt mondja, hogy ők jelenleg két párhuzamos univerzumban vagy világban vannak, éppen ugyanott tartanak, és hogyha megoldom ezt a puzzle-t, akkor Akane megmenekül. Tehát, ha jól veszem, kiszánta vissza akarta forgatni valamennyire az időkerekét, hogy megmentse a testvérét, aki elvileg színné égett. Ebből úgy hány játék van? Hát összesen 3. Ez az első része, ez a Zero Escape 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors. Aztán... Mert álljátok, picit el fog sötétülni szerintem a képen, de lehet meg tudom nézni. Ó, nem tudom megnézni. Akkor mindegy. De hogy... hát még ezután 2 része. Egy az benne van a csomagban. A harmadikat azt még be kell majd szerválnom. Na, igen, a második játék a Virtue's Last Reward, a harmadik pedig a Zero Time Dilemma. And fun fact, hogy a 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors, amivel most is játszunk, az 2009-ben jött ki, 3 évvel később jött a Zero Escape Virtue's Last Reward, és legvégül, egy 4 évvel később, 2016-ban a Zero Time Dilemma. Ez a 3. Ergo ők egy jó kis trilógia. I felt the seconds tick by as I stared at the screen, completely lost. My cheeks felt hot as tears poured over them. Then I heard the voice. Hey, what are you doing? It was muffled. I turned around. Pressed against the window in the entry door was a face, a frightening, evil face. It was Hongo. How long had he been watching me? Don't know what to do. He was yelling, but his voice was still muffled. It's simple, really. But I suppose I might as well tell you. Just solve the puzzle on that machine. Nem szeretnék erről a szájtra felkelni. Vagy ugye van a bejárati ajtókon, ez a kucskálójuk. Most elgondolkodtam azon, hogy mi lenne, hogyha ugyanígy nézne vissza rám valaki. Hát biztos, hogy ott vinne el a szívról. His laughter was muffled by the door, but it still tore at my heart like the claws of a vicious monster. I bit my lip and glared at Hongo, struggling to hold back hot tears. You're a terrible person! I hate you! Oh my!
How could you call a gentleman such as myself a terrible person? That's not very nice. I'm quite fair. I don't use tricks or play dirty. You see? I've even left you a way out. A way out? Didn't you hear me? All you have to do is solve that puzzle. Do that, and you can stop the incinerator. What's the point of stopping it? You'll only capture me and make me do this all again. I'm not going to listen to you. If you're just going to throw me back in here, I might as well just die now. My goodness, haven't you listened to anything I've said? I told you, I'm a fair man. Huh? If you solve the puzzle, the verification function of the red will in turn activate. If this experiment is to deliver valid results, there must be a chance of success. If you succeed, you will escape. The verification function of the red? De szíveszemet kölcsönadod? Persze, there you go. Then I remembered. Before Hongo left the room, he had scanned 2 bracelets in the red. Ah, so you do remember. Right now there are 2 numbers in the red. The first is 1, and the second is 3. Say, Akane, what's your number? I looked down at my left hand. The face of my bracelet showed 5. So 1 meg 3 az 4, 4 meg 5 az 9. I ran to the door with 9 on it. I grabbed the red and put my hand against the scanner panel. You really aren't one for listening, are you? I hear Hongo's muffled voice from across the room. I've already told you, didn't I? Once you solve the puzzle, the verification function of the red will activate. In other words, if you haven't solved the puzzle, you can't enter your number. What kind of fool are you? Why are you doing this? You could never understand. You don't know what it's like to spend every day surrounded by monkeys. Now start the experiment. Solve the puzzle. I can't! I don't know how! Of course you don't. Isn't that the point? You understand, don't you? Access the morphogenetic field and find the solution. I can't! Then you'll die. You'll burn alive. It's gonna be quite hot in there in a few minutes. I imagine it will be very painful. Hogy a faszba érted még túl a kölgés? Bekukucskáló ember, jó napot kívánok! 2 hamburgert, 1 doboz csirkét, 2 közepes kólát és egy extra nagy krumplit. Üsd meg! Megtenném nagyon szívesen, szerintem fájna neki, hogyha így szembe menne. De hát, látod. His horrible laugh echoed across the room, and even after his face disappeared from the window, I could hear it. Incineration will begin in 10 minutes. I was crying. Great gulping sobs broken by hiccups that shook my body. I was terrified. I could feel my fear pressing down on me like a tremendous weight. Azért még csinálok mentéseket, jó? Somehow, I forced my shaking legs to carry me back to the device. I stared at the monitor. I can't! I just can't! There's no way! What was I going to do? I didn't know. I didn't even know where to start. Fear scattered my thoughts, and all I could think of was how I was going to die. My palms were sweating and blood was boiling in my veins. It was hot. So hot. I couldn't breathe. I felt dizzy. My heart roared in my chest as if it would pound itself to pieces. I reached into my pocket. I wrapped my hand around the thing I'd come back to get, the doll Jumpy had given me. Yay. At least I had that. I held it tight with both hands and prayed. Help!
Help me! Jumpy! Help me! Help me! Help me! Jumpy! God. Jumpy! Ezután fülemet kell mossam. Jumpy! Én ne vess annyit, mert be fogsz rekedni, nem félsz tőle. Ő nem fél tőle. Please! Help me! Jumpy! Na basszus. Akane? Akane! Who the hell is Akane? Shut up! Just shut the hell up! Seven Lotus don't understand. I think Clover and Snake have an idea too. Clover's looking at me, and I think Snake may have figured it out. No, it doesn't matter. They are in my way. Where she'd go, maybe over here. Akane! Akane! Can you hear me? Akane! Say something! Fuck. Did something break our connection? I swear I just hurt her. Akane! Answer me! Akane! Jumpy? I spun around. I heard a voice. His voice. I looked around. He wasn't in the room, of course, but I hear it so clearly, like he was right there. Jumpy! I screamed as loud as I could. Akane! Jumpy! That's her. She's there. Then that means... Akane! Akane! Are you in an incinerator right now? Yes, I am! How did you know? Na, ez a morphogenetic field in action a játék szerint. I couldn't believe that he knew that. Now I understand what Santa meant. Right. There's only one way to help her. You were brought here to help my sister. To save Akane. I think I get it now. Incineration will begin in 7 minutes. Jumpy, we don't have time! As quickly as I could, I told him that I had to solve the puzzle in order to stop the incinerator. Got it! And I do. I get everything now. At least, I finally understand what all of this means. I know why the nonary game was held today. I know why we were kidnapped and brought here. It was all for this moment. All of this was planned out to lead to this one moment. Oh God, this is insane. I can't believe it, but there's only one possible answer. June is 0. Is Kurashiki Akane. She recreated the history of the future that she had a glimpse of 9 years ago. She tried to save herself that way 9 years ago. No, she's trying to save herself right now. That means that there's only one thing for me to do. Az 5-ös a körjön az ugyanaz, ami Akanénak volt. Even if this is all some sort of insane plan, I will save her. I will save Kurashiki Akane. I must save her no matter what. Szóval a játék szerint Zero az valójában Akane. Ez egy érdekes elgondolás, ezt még emésztenem kell. Incineration will begin in 6 minutes. The voice reminded me of how much time I had left. Yeah, I know. Just hang on, all right? I promise I'll get you out of there. I'm not gonna let you die. I promise. So don't worry, all right? Just give me a few minutes, okay? Okay. My voice shook as I answered. It was hot in the room. It felt like my heart was on fire.
6 minutes or not, my heart burned with my feelings for him. Alright, time to get work. Is Snake talking to them about something? Whatever, it doesn't matter. Get out of my way. Hey, what are you? Just trust me, okay? Sorry, Lotus, I didn't mean to snap, but there's a lot more at stake here than your pride. I'll apologize later, alright? Oké, a rekord 5 jumpja egymás után. Ez borzalmas, ugye? We've got numbers all over the street. I think the panels are out of order. So I just need to switch these, right? Staring at it isn't going to accomplish anything. I just have to try. Na, akkor még egyszer mentünk a puzzle előtt. Just think of what I did all those times before. I'm gonna do this on my own, with my own mind. I'm gonna solve this problem. Password. Success. Please enter password. A fucking hell, az már nem fér ki. Bár ha külön írom, akkor kifér. Várjatok, megpróbálom még egyszer. Na várjatok. Na, tökéletes! Kifért a nevet! A password, az a tancsonal lesz. Egyébként be tudom írni a nevet, várjál. Erről. Web. Amúgy. Mi van, hogy HK-ne a jelszó? Nem. Maybe az, hogy dead. Akkor használjuk Okaminak a jelszavát, ami a monkey. Password? I'm inputting a password now, then. Are there any hints? What the hell am I supposed to put here? A játékkód én vagyok. Én azt teszem be, hogy waifu. Nem, ez a jól lét. Akkor... nekem ilyet nem szabad adni, mert eltrollkodom. De akkor csúszka lesz a megoldás. Hát valahogy nem tetszik neki. Ajjaj. Amúgy
Várjatok, nem. Amúgy a számok 1-től 9-ig logikusnak tűnnek, nem? Nem, már nem engedi. Na bocs, visszakattintok a játékba, csak engedélyeztem a szüzit. Waifu? Hát végül is sokan mondják, hogy Ecsi vagyok, de pont waifu, köszönöm. Nem így értetted. Fú, bassz meg, tancsolom. Menjél haza. Beszélt. De egyébként én egy olyat próbálnék, hogy telepeti. Csak így. Telepeti? The puzzle dancer ended up being passed, and after it was next to space. Maybe that's the password. Hogy dualizmus az nem lehet? Akkor az, hogy twins, gondolom az se. Várjál! Alice? Úgy csak próbálkozom. Ja, password 9. Várjál, amúgy ez fájni fog nektek. A jelszó nem a jelszó. Number after password on the puzzle screen is 9. Then the password is I should input. Meg lesz ez egyébként lassan, úgy érzem. Ez egy jó kérdés, őszintén. Ugye, volt halál. Lehet, hogy a 9-es? Mert hogy a 9 az abszolút. Bazd meg. Jó. Yes, that's it. Akane, did you get it? Yes, I did! I solved it! I mean, really, you solved it for me, but I copied everything you did! Now I just have to press enter! Then what the hell are you waiting for? Push it! Okay, I will! I hit the enter key.
incineration system has been disabled. Jumpy! It worked! It worked! The incinerator shut down! It worked! Tears rolled down my face as I cried out to him, but they were a very different sort of tears. A wonderful feeling of accomplishment and relief flooded my body. At the same time, what strength I had left disappeared and I collapsed to the floor. For a while I just lay there laughing and crying and enjoying being alive. Every time I thought about him, I thought my heart would burst. Whew. I can't quite believe I did that, but I'm so glad. I'm so glad. I feel like my heart's on fire. Now I don't have time to be thinking about that kind of shit. I need to tell Akane. Akane! Sorry, but things are kind of busy over here. I'm gonna have to hang up now, okay? Oh, of course, that's fine! I wiped the tears from my eyes and nodded vigorously even though I knew he couldn't see me. Then I looked over at the corner of the floor. There were the two bracelets Hongo had left behind. Ó, megváltoztatjuk a jövőt, mi? Ez, Now. Well, Seven and Lotus don't look particularly happy with me. Not a very nice look to give someone who just saved your lives, guys. Junpei. Okay? Shut it. Okay, so maybe they have a reason to be pissed off. So what if I haven't pressed the enter key yet? Alright, nothing holding back me now. Here it goes. Wait. Incineration will begin 90 seconds. It doesn't sound like it's stopping. What the shit? Why isn't it stopping? Okay, maybe I didn't hit the key hard enough, just hit it again and again and again. Okay, that's not working either. The alarm's still going off. What the hell is going on? I've got all the right numbers in the right boxes, it's perfect. So why the fuck isn't this thing stopping? Incineration will begin in 60 seconds. Egy percünk van. Of course. That's what the numbers that showed up after a puzzle. That's what the numbers that showed up after the puzzle mean. Snake Lover Me, 7 and Lotus, then door 9. No, that's it. That number on the door isn't a 9. It's not even a number. It is hidden, but an exit can be found. Seek a way out. Holy shit, of course. Then we just have to put the right number into the red and... Incineration will begin in 30 seconds. Run, guys! Get to the door! Run! Oh shit, oh shit. Don't have much time. Man, I sure hope they can just trust me on this one or we are fucked. Alright, no time to explain, just go. Quick! Verify your numbers on the red! Verify? Who? What combination? All of us! We all need to verify! Why? You really think this is a good time to ask questions? Just do it! Incineration will begin in 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Incineration system has been disabled. Oh, Central Gate has been opened. Incinerator system have been disabled. Oké, leállt a folyamat, és kijutottunk. Oh, thank fucking Christ! No time to be happy. Hurry! We've only got 9 seconds before the door closes! Go, go, go! Come on, guys. Come on, come on.
We still gotta find the dead. Shit. Looks like we made it, huh? Yeah, so was. Na, az tört fel. Következő nap. Kész. Jó, feltöröm a jelszód. Ilyen 30 karakteres. Aj, sírok. El is mentem, az meg, hogy sikerült. Man, that guy sure can laugh when he wants to. Looks like Clover and Lotus are totally out of energy. Snake is shaking his head wearily. I just want to take a nap, but... Akane? Akane! Can you hear me? Akane! I want to tell her we made it. I want to tell her how good I feel. But nothing. The door opened. Standing in front of it was my brother. Akane! Oi! I cried his name even though my voice was almost gone from screaming and leapt into his arms. Oh, oi! Kegyelmesre találtak. Akane! I buried my face in his chest and cried again. I cried and cried and cried. The steady thump of his heart in my ear made me feel like I was home. Its beat was almost like a lullaby. I wrapped my arms around him as far as they would go and held him as tight as I could. Just to be there felt like a miracle. I hadn't felt warmth of another human body in what had seemed like an eternity. I just wanted to stay there in his arms forever, but I couldn't. The moment I'd passed through the door, my bracelet had begun the countdown to death. I leaped away from him and looked around. The door had already closed. I spotted the dead only a short distance away. It took me only a moment to get to and scan all the bracelets I left once Hongo had dropped on the scan panel. That was it. I took a deep breath and looked around again. The huge detective who we'd caught 7 in 9 years and Snake, the blind boy, were looking at me. They seemed to have been utterly stunned by my sudden appearance. Their eyes were wide and their mouth hung open. Alright, let's get out of here. If we don't book it, we might run into Hongo again. Oh, he was right. It was time we got moving. The mention of Hongo seemed to jar Seven and Snake out of their surprise, and they nodded. We took off running up the spiraling stairs to freedom. Az igazi jelszóm 4 hiragana, 5 katakana, 6 kanji és 2 szám. Sok szerencsét. Kösz, nem. Kihagyom. Van egy streamer, akit követek, de neki a contentjeit javarészt YouTube-on látom. Nagyon ritkán nézek felé, amikor horror játékra vágyom, de ilyen chillesebbre. Az a neve, hogy Gab Smulders, ő Jacksepticeye-nak a párja. És ez a Gab Smulders hobbiból tanult japánt, és így nagyon-nagyon szereti, és nagyon profin tud a csaj japánul. Tehát amik vannak a játékokban, poszterek, ő fordítja így le. Mondja a kis közönségének, hogy mit jelent. És hát bírom a csajt. Az egyik horror játékban, ahol voltak, azt hiszem, a kanjit taglaló plakátok,
akkor azok rendesen ilyen tantermi plakátok voltak, és a csaj lehet magyarázni, hogy a kanjit azt hogyan, nem tudom jó kifejezni, de hogy hogyan írod le. Meg hogy azt hiszem, nem biztos, hogy feltétlen a kanjihoz kötődött már, de hogy hányféle kérdőszavad van, vagy ilyen kifejezésed a különböző dolgokra. Azt hiszem, nektek külön van megszámlálhatóra, megszámlálhatatlanra, és a megszámolhatón belül is külön vannak csoportosítva a kérdőszavak japánul belül, és nem leckéket akarok ezzel adni, mert pont, hogy én vagyok ebben a tudatlanabb, csak hogy ez most így eszembe jutott, és meg akartam osztani. Meg a nyelvvel való traumámat, hogy én engem elrettent a tanulást lesz, hogy ennyi fajta írásmódotok van. Őszintén, miért van Japánban 3 írásmód, hallod? Magyarországon egyetlen van, és azt nem tudom megtanulni. Na, most jöttem rá, hogy Akane, hogy az Akanét csak kiabálva jó mondani. Nyugalom, nincs Akane nevű barátnőm. Figyelj! Én akkor se sémálnélek, hogyha lenne Akane nevű barátnőd, legyen te életed, mit tudom én. Nem igazán látom az én területemnek, vagy hogy beleszóljak. Azt mondja, hogy simán jó. Mi az, ami simán jó? Na. Time for running. But if they can get us out here, no wonder we're running so hard. My heart is beating so hard I can barely hear it. Good, I can't wait to breathe real air again. Huh? Is 7 talking? Hey, Junpei, can I ask you something? What's up? That door, the one with the 9 on it. Why'd it open? Yeah, all 5 of us verified our numbers on the red. 2 plus 4 plus 5 plus 7 plus 8 is 26. That makes our digital route 8. It shouldn't have opened. That's not like you, Lotus. I thought you would have figured it out already. Huh? Why? Because you were the person who taught me about the idea of bases. Bases? Yeah. What are the 2 numbers in base 2? 0 and 1. How about base 10? That goes from 0 to 9, right? Then how about base 16? 0 through F. After 9, it starts at A and goes from there. B, C, D, etc. You're right. In other words, A in base 16 is 10 in base 10. Azt mondja, hogy a base language-ben 16-ot jelent. Mínusz 16. Ami a 10-est jelenti. 16. Az a... Fú, nem értem, hogy mit mond. Nem tudom, hogy mit magyaráz Csuszi, hogyha esetleg ehhez tudtok magyarázatot szőni, ezt megköszönöm. Mi ez a base language? Tudom, hogy a játékban van rá úgy clue, de az meg ez nekem nagyon izé. B is 11, C is 12, D is 13, and so on. Ez a hexes megoldás lehet, amikor egy betűhöz számokat társítasz lényegében, azt tudom, és a lényeg, hogy ott az A, az a 10-est jelenti. 10-zel kezdődnek a számok, és így megy tovább egyesével a számsorozat. Nagyon fáj már a fejem, meg nem szó szerint, de így érzem, hogy az agyamat reszeli az egész játék. Megtanultam azt magyarul leírni, hogy hipiti-hopiti foglalkozásod munka nélkül. Le tudom írni, hogy rizsföld. Ügyes vagy. De te is tancsanak. Az egyik költök le tud írni egy szót japánul, a másik költök tud írni magyarul. Hát én meg egész jól tudok magyarul. Mondjuk magyar is vagyok. Japánul, max anime szinten, szerintem azt nem akarnátok hallani, és nem is csatörnélek vele titeket, illetve nem mondanám teljesen
stabil és saját tudásnak az, hogyha valaki animéből tanul. De annak idején interjú voltak embereket, akik Japánba költöztek, és javarészt mondjuk animéből tanultak meg japánul, és mondták, hogy egyébként lehetséges, csak aztán tudnod is kell magad javítani. Én sehogy nem tudok szavak. Az is egy szint. Az is jó. Jaj, ne. Jesszusom. Jével írni a jemetét. Vannak problémák. Igen, nem nézem a chatet. Jó, majd, hogy... De nézem a chatet, de most inkább kimósom a szemem fehérítővel, jó? Majd... Na, menjünk tovább. So, what about it? You don't get it? Na jó van, gyerekek, óvatosan. What if we keep going with that pattern? Vannak problémák. What if you go way past base 16 all the way to base 27? Base 27? Yeah. Well, the numerical digits are the same. So, I guess you'd add alphabetical digits. E is 14, F is 15. Gyerünk, connectálj már a chathez. Na, hi! Úgy láttam, hogy megszakadt az OBS, úgyhogy rájöttem, hogy elment a netem. Azt mondja, hogy anata wa itsumo no you ni kawaii desu. Ó, oké, vannak itt problémák. Hál' Istennek, hogy a chat az nem mindent jelentett. Úgy érzem. Egyébként, fun fact, sokáig gondolkodtam azon, hogy Tenro néven debütáljak-e a Grace helyett. A Grace az eredeti ilyen kis nicknevem. A Tenro az meg kanjiban Heavenly Wolfot jelent. Ami, hát nekem egy ilyen szimbolika, de leginkább ilyen karakterpet. Úgyhogy nem tudom, ezt akartátok-e hallani, de nagyon szívesen. Egyébként meg nem maradhatok le semmiről, remélhetőleg. And what does that mean? That wasn't a 9 on the door. Nem volt egy 9-es az ajtó. It was a Q! A fucking lowercase Q! Problémám van, nem csak 3 éve folyamatosan Tokióban élek. Hát, végül is. Yep, that's pretty much it. Aha. Én már értem.
Hogy a 9-es ott miért nem 9-es volt, és miért nem egy szám? Azért, mert az egy betű volt. I guess to put it another way, you could say that it was a 9 in base 10, but a Q in base 27. Aha. Tehát amit láttunk a fémajtón, számozott ajtón ugyebár, az a 10-es számrendszerben egy 9-es volt, és egy Q betű a 27-esben. God, my tights are killing me. I swear any moment now I'm gonna tear a muscle. I feel like every single cell of my body is dying for air. Every breath I take is a chore now. I feel like my lungs are gonna burst. Maybe just a short rest. No, can't stop. Don't have time. Come on, legs. There can be many more of these steps left. Pedig nem vagyok tokiói, csak félig. Félig? Egyébként félig is tök király szerintem. Meg az amúgy tényleg ilyen pokolian nagy város, basszus. Én nem tudom, mik vannak ott, de nem tudom, hogy egyszer elmennék-e. Elméletben elutaznék, gyakorlatilag nem biztos, és ezt nem magadra vedd. Nekem talán túl nagyváros is Tokió. Meg biztos vannak picit csendesebbek, természetközelibbek is. Egyébként, hogyha Japánról lenne szó, akkor engem Shibuya vonz. Let's run! Run like a bullet down a rifled barrel. Jó van, annak itt vagyok. Like a tornado cutting through a sea of clouds. Most dalszöveget írunk, vagy futunk? I feel like we're running along the back of a giant coiled dragon. Finally. Jesus, I can barely breathe. No, Junpei, no time to rest. Pull yourself together. You're almost there. All right, I'm gonna open it. Yeah. Yes, we're finally here. Please do. Sure, you look like a big heavy door. But you're the only thing standing between me and my freedom. But even more important than that, you're the only thing standing between me and Akane. You're gonna open and you're gonna open now. Akane vision. I felt a hand on my shoulder. It was Aoi's. He gave it a small reassuring squeeze. I was so happy. I felt like I could melt. My heart was at peace. And not only because my brother and I were back together again, thanks to the huge detective, all nine of us who had been kidnapped were finally able to escape from the gigantic. On a distant horizon, we could see the faint outline of the ship as it sank. It gave a thunderous roar as it finally slipped beneath the waves. Its last cry echoed across the ocean, and then it was gone. It's over. Aoi whispered. Yeah. It was over. It was finally over. Or was it? Was it really? No, that was wrong. That wasn't it at all. I was sure of it. This wasn't the end. It was only the beginning. It was only a prologue to what would happen in 9 years.
Finally, északi városból származok, de erről ennyit. De ha esetleg Tokióban vagy, akkor majd bemutatom Shibujában a kedvenc alkoholos helyemet. Na, jó van. Szóval északi vagy. Hát figyelj. Remélem, hogy akkor hátadod a medvebőr, vodkázol, ilyenek. Szó szerint félve az északit, ugye? Na. De egyébként nem hangozna rosszul. Nem hiszem, hogy valaha leszek, de az alkalmat ettől független. Vagy gesztust ezt én jól veszem, és köszi, meg minden ilyesmi. Na, elvileg kijutottunk egyébként. Hoppika. Hát ezt se hittem, hogy látom. That sun is bright. I can barely see anything. I gotta admit, it doesn't look quite like... Wait. No way. You have gotta be shitting me. What? It can't be. This is... This is the building in the Nevada desert. The mock experiment building. Oh my god. This whole time we were in Building Q. Sure enough, that's a desert out there with mountains all around it. Hello there, son. Boy, am I ever glad to see you. I don't think I have ever been so happy to see a sunrise. Huh? Did I just hear something fall? Right, our bracelet. I guess I never really got a good look at the other side of one of these. Let's see what's inside you. Just a little electronic chip, like in an ATM card. That's it. There's nothing else. Nothing that even looks like a detonator. There was never a detonator to begin with. Figures. Akane. Jumpy. Guess I must be pretty crazy about the girl if I think I'm hearing her voice in the wind. Hát ez tényleg defuk. Japán játék pillanat. Awkward smile, tudod. Én azért nem értem sokszor az oszakai akcentust, és sokáig nem értettem a tokiói akcentust. Oh. És mi történt a mostani időben lévő Akanéval? Azt nem tudjuk. Bár nekem az a gesztem van, hogy ő talán soha nem is létezett ezen az idősíkon. Hanem csak egy illúzió volt. Én ezzel tudnám magyarázni, hogy jót haluzott a srác. A valódi Akane, akivel törődni kellett, az a pici Akane volt. Egy másik idősíkon. Pedig jobb idősík ez így.
Hát igen, mert ott mind a 9 ember kiszabadult, és elvileg a másik időségben ragadt Akanét is kiszabadítottuk, és összehoztuk a bátyjával, de az is érdekes, hogy ugye nem láttuk kint magunkkal Santáékat. Are you okay? Ó, várjatok, még van belőle egy pici. Oh, come on. This is nothing. Really? Yeah. You don't look okay. It was just before the end of elementary school. Ó, ezt most Akane szempontjából látjuk, na várjál. Sokkal jobb, hogy nincs benne így az Akane a VT. Ezt elkiabáltad, you know? It was just before the end of elementary school. Jumpy and I were sitting next to each other on a small hill looking down at the town as the sun slowly set. How does it look then? He was half serious and half joking. I thought about it for a minute first. Well, let's see. It looks like you kissed a toad and got warts, but then they just kept growing and growing and growing. Ó, de össze vagy verve, öcsém, mi a fasz történt veled? What does that even mean? Junpei grinned and... Oh, ow, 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 ow. See? I told you you're not okay. You're too reckless. You can't beat 5 8th graders, Jumpy. That's crazy. Akane sose létezett és meghalt, ennyi kész vége. Director's cut end. Egyébként nem tudom, elég érdekes, mert itt meg ugye együtt ülnek. És ez szerintem kelleni fog nekem a teljes képhez. Yeah, but I couldn't just stand there. I mean, don't you think so? I had to do something. Look at the Nevada desert. Go past. For an SUV, this thing has a pretty smooth ride. Sure was nice for someone to leave it for us outside the building, keys in the ignition and gas in the tank. Almost like it was a present, you know? Anyway, we jumped in and now here we are screaming across the desert. Lotus is over there in the passenger seat. Snake and Seven and I are all squeezed in the back seat here. I still can't believe we let her drive. Woohoo! This is so fun! Ah, tényleg nincs velünk Santa és Akane, szóval ez elmond valamit. Úgy néz ki, mint én a high school elején. Egy school vs. school fight után. Oh, hát az fasza lehetett. Egyébként ugye tudjátok, hogy komolyan Clovert engedi vezetni a banda. Bazd meg, egy kislány vezeti az autót. Hogyha eddig nem haltunk meg a puzzle-ökben, most tuti megfogunk. This is so awesome! Driving is so great when there's nothing around, and there's no speed limit. Ajaj. Hey, Clover, watch those bumps, all right? This car jumps even a little, and I think I'm gonna get crushed to death. Hey, shut it. I can't help if I'm big, all right? Suck it up. Why don't you drive, Seven? I'm a cop. I ain't gonna break the law. Ó, bazd meg, itt milyen törvény lenne szerinted? He doesn't have an international license. Yeah, but you could have sat in the passenger seat. Oh, hell no. There's no way I'm giving this seat up. And Clover, there's no need to slow down. Bazd meg, te még bíztatod? The car Santa and June are in should be somewhere down this road ahead of us. Yeah, I saw some fresh tire tracks going out. Ja, hogy elvileg ők is velünk vannak? Jó van. 18 éves, 9 éve volt, 9, szó technikailag nem kislány. Jó, technikailag 18 éves, de hogy érted? Vagy nem biztos, hogy érted a szitut. Már én se értem teljesen, de megpróbálkozunk vele. Szóval Santa és June előttük kucoltak le kocsival és követik anyókat. Igen. Most épp ez van. There's no doubt about it. Then we've got to hurry if we want to catch them, don't we?
Ugye abban igazad van, hogy ugye jelenleg elvileg a Akane, akivel lennünk kellene, vagy taliznunk, az 18 éves. Hát meglátjuk ebből így mi lesz, vagy mi van. Sure thing. She doesn't have to drive so fast. I didn't even think a car like this could go this fast. It's sure throwing up a lot of dust. Akane vision. It was a couple of hours after we'd run into the junior high students. They'd been hiding in the bushes on the back of one of the hills, drenching a kitten in gasoline. Oh, buzz meg. The moment we saw that they were doing jump around, ran up to them furious. Hey! What the hell are you doing? Then he jumped on them. He quickly scooped up the kitten and tossed it to me. I caught it and ran for the police station as fast as I could. Help me! Officer, please! You have to come with me! The policeman and I headed back to the hill. All we found was Jumpy sprawled on the ground with a face covered in big swelling lumps. You couldn't run away after you threw the kitty to me? I asked him. He stuck his tongue out through the hole in his mouth where a tooth had fallen out. Yeah, I guess I could've... Then why didn't you? I didn't want to. I wanted to beat him up. Beat him up real good. Az a sem legyen, hogy nem csak a két idővonalban tevékenykedünk. Az a sem legyen. Hogy tud vezetni balkormányos autót? Én nem tudok. Szóval Clover egy zseniális autóvezető. Azt mondod? Szóval most elmegyek és sírok a sarok. Sírjál? Vagy tudod mi? Sírjál a hajódon. Van a hajód. Ahhoz mi magyar standardba csórók vagyunk. Because of what they were doing to the kitty. Yeah, that too, but I think they were the ones behind those murders our first semester. Remember? Oh, you mean the bunnies. Yeah, the bunnies. He plucked some grass from the ground and tossed it into the wind. They asked me what elementary school I was from, so I told them. And then they said they'd do the same thing to you that they did to the rabbits. I couldn't forgive them for that, so I... Hey, there's still some stuff I don't get. Bal oldalt van a kormány, ennyi nem nagy szám, a gond az, hogy az úton is a másik oldalon kell vezetni. Ez így van? Nem tudom, hogy mi erre a fogalom, hogy ilyen jobbsávos autóútunk van. Nálunk Magyarországon legalábbis úgy megy, hogy tényleg így általában az út jobb oldalán mész, és olyan autók vannak forgalomban, aminek az bal oldalán van a kormány és a sofőrülés, elől jobb oldalt az anyósülés, és hát hátul meg a backseat, szóval az nem megy. Japánban nem tudom, hogy vannak az utak. Most lehet, hogy tévedek, de talán úgy, mint az Amcsiknál. Az Amcsiknál ugye a másik oldalt, a bal oldalt kell vezetni alapvetően. És ott olyan kocsik vannak, ahol meg a jobb oldalt van a kormány, és tök fura. Nem idegen, csak olyan nagyon fura. Én Magyarországon nem mertem, és nem tudnék vezetni. Számomra, wow, menők vagytok. Na. Azért nem merném, mert hogy sok rosszat hallasz, vagy mert szokatlan neked? Briteknél nem? Szerintem nem csak a briteknél, hanem az amcsiknál is, de nem vagyok benne egész biztos. A passenger seatet anyósülésnek hívjuk, az az ülés a legveszélyesebb statisztikailag, és az anyósokat nem igazán kedveljük általában. Ez így van. Mondjuk. Mondjuk azért vannak jó fejek biztos, de jó, hát általában fú.
Ó, bocs, tovább kattintottam. Hey, there's still some stuff I don't get. Of course, they probably don't know any more than I do. Like Ace. Well, I guess I should say Gentaro Hongo. Why did he create the Nonary project? Anybody? Any ideas? Why don't you ask him yourself? Well, yeah, I guess I could. He's still in the trunk, I assume? Yeah, he is. Still tied up, I'm assuming, with his mouth taped shut. His eyes just look empty. No emotion. He looks like he just given up. I wonder if he even cares what happens to him anymore. Hey, were you listening to us? Yeah, go ahead and try to pretend you weren't, you old bastard. Let's get the tape of your mouth. Come on, I know you were. Answer me. You could at least look at me when you talk, man. I only wanted to see the faces. Human faces. I thought if I could gain the ability to access the morphic field set, then perhaps I could see faces. By peering into people's minds, you could understand how they were processing the expressions of others. Ja, hogy velünk van hangó? Az igen. That's it? Most emiatt találták ki egy egész projektet. Mert nem tudtad, hogy néz ki másoknak az arca és expressionje. Ezért te elraboltál gyerekeket és egy haláltusába küldöd őket. Idióta barom állat. Ész egy idióta barom állat. Te veled homokot vagy skorpiót kéne etetni leginkább, de végighúzni az autóval a homokban. Yes, if you want to put it simply, but if you are looking for a more philosophical answer, I could supply that as well. You see, the human collective consciousness... I think that's enough out of you, Paul. Time for the tape to go back on. All right. So what's your second question? You said there were some things you didn't get, didn't you? Well, somebody's a little nosy. Well, my next question doesn't really have anything to do with you two. This is for you, Seven. It's about the whole Alice thing. What's the deal with that? Well? Nálunk bal oldalon. Nálunk bal oldalon. Bal oldalon megyünk, és jobb oldalt van a kormány. És valamiért még mindig nincs aranyjogosítványom. Én adom. Drew majd csinál neked aranyjogosítványt, én azt veszem ki. See, 9 years ago, after I escaped from the Gigantic. A tézisem a következő. Thanos csattintésekor minden második élőlény meghalt, tehát az emberek bérrendszereiben élő baktériumok fele is. Emiatt a csattintés után egy héten mindenki felépített. Na jó. Nem, észt. Én a saját jogsimat is alig használom. Mármint észt adott. Ja jó. A saját jogsimat is alig használom. Itt az idő, hogy eredet tancsonának. Kihasználja. Jaj. 9 years ago, after I escaped from the Gigantic. I kept going after Hongo on my own, hoping I'd catch him when he finally slipped up. During the course of my investigations, I learned a lot more about the Gigantic. I also found out about Gordain and Alice. You're not really answering my question. Was there actually a girl who wouldn't melt at room temperature? Sounds like Hongo has something to say. Alright, fine. I'll let you talk, but you gotta behave. What? Alice doesn't exist. Mi van? 9 years ago, I found Alice's coffin behind the library on the bottom deck. There was nothing in it but the root of a peculiar plant. My research determined that it was a member of the genus Mandragora, of the family Solanaceae. Ez egy mandragóra növény. I was able to extract a
particular alkaloid from it. I use that extract to create soapary. Hogy a koporsóban nem volt senki. Helyette csak egy mandragóra-szerű növény, amiből megcsinálta a szoparil. Its creation was a tremendous boon to my firm, and we grew rapidly. Shit, this is gonna go on forever. Dave's going back on home. De mi az? Amikor hallani akarsz fel, azt letéped. Elmondja, mi van. Aztán, amikor megmondod, akkor visszaregeszted a száj. Bárcsak így működne minden ember, esküszöm, nem lenne problémám. 2 jogosítványom van. Autó és motorhajóra, repülőre nem készítettem még. A repülőt azt elműtetted. Aztán, hogy tériszonyos vagy, ugye? Jól emlékszem. The rest of my questions can wait a bit. For now, I think I just enjoy the ride. I can vision. Here, this is for you. What's this? This is, for you, doll. His name is Junpei. Junpei pulled something out of his pocket and showed out his arms towards me. In his hand was a doll made of yarn small enough to fit in his palm. Jumpy, are you sure it's, for you, doll? Huh? Yeah, the lady at the shop said so, so that means it's for you, right? Are you sure it's not a voodoo doll? Wait, what? That's... Oh, man. Oh, man. Well, it sure looks like a voodoo doll. I mean, you do know what a voodoo doll is used for, right? Yeah, I guess calling it Junpei isn't a very good idea then. Why are you giving me this anyway? It just seems really sudden. Well, you know how after June, we aren't gonna get to see each other too much? I mean, we're gonna be in different schools, and... Hogy elköltöztik a srác júniusban. Ennek van valami köze ez az egészhez, vagy ez csak ilyen easter egg? Egy kicsit félek a magasba, de nem annyira, hogy ne nézzem meg. Budán én se vezetek, Pesten is csak ritkán, nagyon ritkán. Maradok vidéken, ha tehetem. I just thought I'd, you know, Oh, okay, well, how about we call it June then? Szóval... egy baba, amit June-nak hívnak. Okay. So, I wanted to give you this. You sound like some sort of tribal chief in a bad movie. Yes. I, head of tribe. This doll, traditional charm of tribe. So I give this, it me. So we always together. Oh, Jumpy. If something bad, then hold and pray. I go wherever you are. So here, take. I reached my hand out and picked up the doll gently. Thank you. Thank you so much, Jumpy. Itt is ugyanannyi hülye az... Itt is ugyanannyi a hülye az úton, de kisebb az esély, hogy összefussak egyet. Én Tokióban szoktam néha, amikor előjönnek a sportautók, akkor én is megyek kicsit többen. Before I knew it, I was crying. Tears streamed down my face and fell onto June's tiny yarn body. Oh, Jumpy. I'll never forget you, I promise. Jumpy looked straight into my eyes and said just 5 words. I'll never forget you either.
The sky was a beautiful crimson red as it melted down toward the horizon. The last golden rays of sunlight stretched out across the city and painted themselves across the hills. We sat, bathed in the warm light of evening. Just the two of us, leaning gently against one another, shoulder to shoulder. The sun set and we still didn't leave. We watched in silence as the darkness deepened, and one by one the lights of the town began to flicker on. There's still one thing I don't get. To be honest, it's the biggest mystery as far as I'm concerned, and also the only one that's really important. It has to do with June and Akane. 10 years ago she died in the incinerator of on the Gigantic. But she's still alive now as June. But how? Was it because I tapped into the morphic field set and saved her 9 years ago? Alright, let's say that makes some kind of insane sense. If I did that, then how do I make sense of what Seven remembers? Snake makes sense. He's blind. He couldn't have seen her body anyway, but Seven. He said he was sure he saw it. Does that mean there's some kind of historical discrepancy? What is the salt magnesium? Jumpy. Gondolom arra szabálykövetőbbek az emberek. Magyarország, kb. Kelet-Európa, segítjük ennél összemúltan csak Olaszországba vezetnek. Időparadoxon lépett fel. Japán a szabálykövetőbbek. Mondjuk ott a kultúra miatt is, mert ugye ott tényleg egy teljes kultúra lett erre alapozva. Szóval egyébként not bad. Na bocs. Szóval. Szóval ami nekem kell, az a discrepancy. Eltérés. Történelmi ellentmondás van. Ha én már értem. Ne. Quantum. Az. Quantum. Or wait. Maybe that's not it at all. There is one other logical explanation. Was what you told me the truth, Seven? You look satisfied. No. No way. He couldn't. Hey, look! Over there! There's somebody next to the road. Huh? What? Oh. The burning gaze of the Nevada sun pounded down on her head. The desert around her rippled with heat. Standing there on that shimmering plain was a woman, her arm out and her thumb up. It would not be long before Junpei realized who she was. Ugye nem mondod komolyan. Lola nő a koporsóból. Én is ezt érem, mi a fasz? Volt olyan, hogy ismerősömnek volt menő Toyotája, amikor megláttam. Fuji, Serpentin és Drift. Az igen. And don't forget your towel. Finished all scenarios in 99.99. Komolyan. After saving the game, we restart from the beginning.
1, 2, 3, 4, 5 és 6. Jó. Értem. What the? Hát, ilyen. Kivittük magát a játékot, úgyhogy ha nem baj, én ezt nem kattintanám már végig. Mondjuk megpróbálok a menüig eljutni, mit szóltok, hogy ne legyen ez a roomja a háttérben. Hogy is volt shift? Ouch! God damn it! What the hell? Shit, hallgass már le! Azt meg én a menübe akarok kimenni. Vagy lehet, hogy ez nem fog összejönni. Akkor lehet, hogy csak bezárom és bocsánat érte. Így sötétséget fogtok látni, de engem még fogtok, én itt maradok. Csak a játékot zártam be, hogy ne igazán zavarjon. Nem, de hogy kezdem előről. Eszem ágába sincs. Megpróbáltam elszkippelni a szenáriót, hogy visszajussak a főmenübe rendesen, de most már úgy jövök vele, hogy tudod mit? Inkább hagyom. Na hát, nagyon szépen köszönöm. Gratulációkat. Ez egy nehéz szülés volt, mert néha úgy éreztem, hogy az agyam teljesen kifakad. Nem is a puzzle-öktől, részben azoktól is, mert ugye azért számon megfigyelni kell, de magától a sztoritól is. Hát amit összeraktam a sztoriból, az nekem még is egy mystery. Szóval én nem leszek olyan jó a játék teóriába és kifejtésben, mint esetleg az oka mi lehet. Én nagyon azt vettem ki, hogy Hongo azért eszelte ki tényleg ezt a projektet, mert neki egy olyan betegsége van, hogy nem ismeri fel az emberi arcokat, és az, hogy másokat veszélybe helyez, azt remélte, hogy valahogy telepatikus módon ő ismereteket szerezhet mások arcáról és expressionjeiről, és képes lesz felismerni idővel az emberek arcát, és így az embereket magukat. Én szerintem a srác az nem kicsit őrült, ezért elrabolni gyerekeket egy szemét dolog volt, főleg az, hogy 9 évvel ezelőtti eseményekbe te hajóra rakod az egyik részüket, a másikukat egy sivatagi épületbe dugod. Illetve ez a bonyodalom Akanékkal is. Én nem tudom, hogy milyen hiba lehetett, hogy Akane elvileg azok közé kellett volna kerülni, akik a sivatagban vannak, aztán ahhoz képest a hajóra került a többiekkel, és ott valaki elvileg nem élte túl, most már tudjuk, hogy ez Akane volt. De ahhoz képest érdekes, hogyha ő nem élte túl, amire én se kaptam magyarázatot veletek együtt, akkor hogy lehet, hogy most mégis életben van? Hogy lehet az, hogy Alice, aki elvileg nem volt ott a koporsóba, és csak egy legenda, mégis ott meresztette a fenekét a játék végén. Jöhet az Umneko, na hagyjál. Meg lett minden achievement végül? Megnézhetem a háttérbe az achievementeket. Elvileg ezt nem fogja venni a stream, és nem is bánnám. De azért ellenőrzem is. A Umnekót az biztos nem viszem, legalábbis nem streammel. Kell nekem is ugye olyan játék, amit privátba tolok. Meg hát hátra van még 2 játék trilógiában. Hát megnézem.
Csak idő kell. Achievements. A. Összesen csak 8 lett meg a 38-ból. Egyébként. Megnézem, hogy mi az összes. 21%-a lett meg. Huszonhárom hidden achievement van. De egyébként én ahhoz achievementekre megyek úgy, hogy nem baj, hogyha ez így nem lett meg. Ja igen, szerintem azért 8 a 38-ból, mert most belekattintottam ebbe, ami spoiler volt, de nem spoiler a játék szempontjából. Hogy ez a achievement dolog össze van kötve a többi játékkal, tehát az a csomag, ami nekem most úgymond megvan, az csak ez a The Nonary Games, ez csak a 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors-t, illetve a Last Virtuous Last Rewardot tartalmazza, a harmadik játékot majd külön kell beszerezzem, azt meg is oldom majd a közeljövőben, egyelőre még nincs meg. És ennek a két játéknak az achievementje összeadódik. Szóval valószínű, hogy a Virtuous Last Reward az hosszabb szerintem még ez alapján, mint a sima 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors. Remélem, hogy meg is magyarázza azokat a lyukakat, ami most van. Hogy egyáltalán az a nő, akit most ugye a játék végén láttunk, az tényleg Alice-e? Vagy csak valaki más, aki belekeveredik így az egészbe. Remélem az is ki fog derülni, hogy Santa és Akane éle. Nem tudom, mennyire vannak összekötve ezek a játékok, valamelyest össze vannak. Már annyit megsúgott nekem. Alice volt az. Oké, köszi. Ha, vagy hát All Lies, igen. Akkor jó. Alice volt. Ezt akkor most már tudjuk a súgó által. A Virtuous Last Rewardban lesznek olyan karakterek is, akik a 9 Hours, 9 Persons, 9 Doors-ba voltak, de nem mindegyik lesz ott, tehát leginkább új karaktereket ismerünk majd meg. Azt a játékot viszont már csak jövőre fogom vinni. Én velem már nem hiszem, hogy nagyon fogtok találkozni idén. Mert elég hektikusak így a napok az év vége fele, tudod? Tudjátok úgy, hogy én ezért hát lassan búcsúzóra fognám. Nem igazán maradt több kommentem ehhez a játékhoz. Nem tudom, esetleg kérdés van-e? Hogy elnéztem-e valami felett, bár szerintem jó formán értem így a sztorit. Csak sok, meg így úgy érzem, külön bakker fel kell még dolgozza. De megnéztem. Hát mondjuk 31 kert. Hát, akkor az már... Igen. Néztem azért közben a beosztást is, hogy tényleg nem tudok elenni. Nem. A másik két részt is kijátszod majd? Persze. Úgy szeretnék streamelni, és akkor jó, hogy erre átértünk Bunyipáltal, köszi. Hogy ugye... Mindenképpen, amit bejelentek, beharangozók szériát, azt szeretném végigvinni. Ilyen a trilógia is, amivel ugye Csúszi ajándékozott meg. És tényleg nagyon szépen köszönöm is neki, meg azt is, hogy ezért így bevetért betegen, hullán, ahogy jött, meg ugyanígy Amcsinak is. És külön köszönet a súgókért. De lényeg a lényeg.
mindenképp végig akarom vinni ezt a szériát, szóval jövőre fogjuk majd folytatni a Virtuous Last Reward-dal. És hogyha azt kivégeztük, akkor a Zero Time dilemmával. Utána meglátjuk, mi lesz terítéken. Bár valószínűleg már említettem is, ugye a Steins Gate szériát. Úgyhogy nekem az lenne a terv, hogy ezután a széria után majd a Steins Gate jön. Bocs, hogyha szarul ejtem, nem jó kiejtésem. De aztán az még várat magára. Előbb oldjuk meg ezt az időparadoxont, úgyhogy annyit mondok, hogy tartsatok velem legközelebb is. Mindenkinek kellemes ünnepeket, boldog karácsonyt és boldog új évet kívánok. Köszi, hogy itt voltatok velem, nagyon drágák vagytok. És hát akkor találkozunk jövőre. Sziasztok!